Éj, jó srácok, gyertek, ne várjuk még, ne telik még ez az egyetlen egy szerencsétlen perc is, szóval köszönöm szépen mindenkinek, srácok, aki bejött, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Más talból, srácok, hajrá a magyaroknak, hajrá Fakinak, tényleg, egyetlen egy magyar, aki bejutott a Grand Finals-be, FNCS. Mondhatni, hogy az eddigi legnagyobb verseny FNCS, mert még a World Cup volt nagyobb, mint az FNCS, viszont most a World Cup nincs, sajnos, koronavírus helyzet miatt. Szóval elég nagy szám amúgy, hogy bejutott még ide is amúgy, szóval már ahogy bejutott, vártak fel, Daniel. Köszépen Daniel, 18 hónap, régen voltam már itt, szia Norbi, szia Daniel, köszönöm szépen a rengeteg támogatást, Daniel, 18 hónap. What? Köszépen, srácok, már elég nagy szám amúgy, hogy idáig is eljutott, mert már ha bejuttál ide a finalsbe, bejutott a döntőbe, már kapsz egy kis pénzt. Szóval GG már neki, szóval már hatalmas GG neki. Újra mondom, egyetlen egy magyar, aki átjutott, szóval már tényleg big respect neki, tényleg nagyon ügyes. Szia Red Lion, szia G-Berry, szia Balázs, szia Thor, szia Milu, szia Szilvia Halász, szia VIEWPARTY Gameplay, Daniel Márkos, Red Hunt, Tragedy, Daniel Firdosvári, Balázs, Tamás Forró, Benedek Palló, Jakab Orosz is itt van újra. Péntiki YouTube is itt van újra, Slappy, Balázs YouTube, Ugrómedve, Dávid is itt van, Cry, Azaria, Ádám Nagy, Zsombor Farkas, Martin Pej, Benjamin Farkas, kösz szépen mindenkinek, srácok, a bejött, köszönöm nagyon szépen, srácok, azt a like-ot csapassátok szét és iratkoztok fel a csatornára, hogyha nem iratkoztok még fel jelenleg, megköszönöm nagyon szépen, tényleg 280 like, haladunk a 300 felé amúgy, szia Zsombi YouTube, szia Peti, 2009 vagy 209, Pulyka 87, kösz szépen mindenkinek, srácok, bejött, hogy vagytok és mi újság veletek, szia Mark YouTube. Majd Faki adhat manit? Fakinak azt hagyja, de azt a kis manit, mert megérdemli. Tényleg megérdemli. Amúgy, srácok, én nem tudom, hogy ti hogy készítettek fel erre az FNCS-re, hogyha felkészítettek egyáltalán, hogyha felkészítettek. Kocsis pillanat, kösz szépen a feliratkozást, nagyon szépen köszönöm, hatalmas nagy pacsi neked és hatalmas nagy pacsi mindenkinek, aki feliratkozik a csatornára, kösz szépen. De ez egy 3 órás verseny lesz amúgy. Lehet több mint 3 órás. Szóval kóla, tortilla, fokhagymás szósz, energy drink, és hamarosan készül a pizza. Hamarosan készül a pizza is. Szóval Okés. Crab by Jaden, kösz szépen a feliratkozást neked, és köszönöm nagyon szépen. Én felkészültem, srácok, én felkészültem. Hajrá Faki, hajrá magyarok. És a popcorn nincs sajnos. Mármint van, de nem pattogtattam ki, szóval most a popcornt azt hagyjuk el. G2A link a leírásban, srácok, G2 linket megkapjátok a leírásban, olcsó Reddit játékok, figyelembe Spider-Man is, ami tegnap előtt jelent meg, sokkal olcsóbb, mint ha újonnan megvennéd, szóval már itt is újonnan megvenni, de ja, értek, linket megkapod a leírásban. Illetve srácok, 2 napból állt a döntő, és 2 napból áll, mert még a mai 23 perc múlva fog kezdődni. Sajnos Fakiék a tegnapi versenyen nem teljesítettek annyira nagyon jól. Mondom, ahhoz képest nagyon jól, mert már bent vannak is a top 50-be, már bent vannak a finalsbe, ez is egy nagy szó. Viszont 46-ak lettek az 50-ből, 46. duo, Falk 13 és MG Freemok. Ez a Freemok, ez nem tudom, hogy ki. Ez nem tudom, hogy ki srác, ez a Freemok. Freemok tud rage-elni, de remélem nem fog most, de tud, igen. Nagyon-nagyon sokan nem streamelik. What the fuck? 39. helyen van csak Ryzen Anon és Wave Nor Really. 39-en? You fucking kidding me? Huh? Őszintén. Oké.
Mindegy. 39 eléggé, na. Lehetséges, hogy Faki nyerje. Hát most az első helyt lehet, hogy nem fogja megnyerni Faki, mert mondom, elég nagyon jól kell teljesíteni, hogy a 46-ról összedjen annyi pontot, hogy bekerüljön a top 10-ben mondjuk, mert top 10 az már nagyon nagy szám. De amúgy, hogyha jól teljesítenek és bekerülnek egy top 30-ba, hogyha bemennek egy top 30-ba, akkor Money, a Money a top 30ért, és mondom, már kapnak Money, de mindegy, a Money a top 30ért, srácok, néztek meg mennyi? 6000 dodó. 6000 dodó per duó, osztva 2, 3000 dodó per személy. Per személy 3000 dodó. Hogyha nem teljesítenek sehogy sem, és úgy maradnak, ahogy most vannak, csak tartják a toppot, akkor is nyernek 1500 dollárt. Legrosszabb esetben 1500 dollárt nyernek, ami per személy 750. Oké, de már ez is nagyon jó. Ha bekerülök a top 45-be, ott már nagyon fog dobni, és az már 1500-at fog jelenteni per személy. Szóval, srácok, hajrá, tényleg hajrá Fakinak. Szerintem nagyon megérdemelne egy top 30-at, top 20-at, biztos nagyon megérdemelne, nagyon-nagyon ügyes egy fiú. Oké, és a Frimok azt hiszem orosz. Aha, akkor... Hogy beszélnek egy hangoló, jó? Tényleg. És egyértelműen a top 1, srácok, néztek meg, top 1-et vártak, ott van a webcam. Bimbarabum. Top 1. 300 000 dollár! 300 000 dollár az első duónak, srácok! 150 000 per személy! 150 000 per személy! Majdnem 160 millió forint per duó! 160 millió forint per duó, srácok! De fogod streamelni a keddi frissítés? Persze, hogy fogom. Persze, hogy fogom. Frimok, ukrán, Norbit, te szoktál menni versenyre? Nem, én nem szoktam menni versenyre, én mostanság nem nagyon játszok Fortnite-ot. De this is a big deal. Normálisan a price pool az FNC-s az egész kontinenten 3 millió dollár egyébként. Euró nem tudom, hogy most, hogyha összeszámoljátok, nem tudom, hogy mennyit fog dobni. Lehet, hogy 1 milliót, vagy 780 000 körül amúgy. Lesz még live, Norbi? Ez lesz a live amúgy, a mai live most már ma estére, mert ez is 3,5 órát fog tartani, kb. 4-et. Te mész versenyre. Én ide tudod, hogy jutnánk be? Maxim, mint takarítónő az FNCS-re. Maxim. Úgy tudnak bejutni. Szóval Frimok ukrán vagy orosz, nem tudom. Szia Matyi. Hogy vagy Norbi, jól vagy? Kösz szépen. Kösz szépen a kérdést. Első pedig Janis, Wave, illetve Vidal lett az első helyen. Második helyen, srácok, második helyen egy olyan srác lett, akit én nagyon követtem már nagyon-nagyon rég. Mondtam és beszéltem róla még Virágónak is, mikor már nagyon-nagyon rég játszottuk Virágóval versenyeken. A ZND egy román fickó egyébként, szóval romániai. Az... Itt lakik az országunkban. Jó? Mert én is Romániában lakom. ZND ahhoz képest, hogy román, második hely. GG. Big GG neki is. Big GG ZND-nek is tényleg. Rohadt ügyes az a srác, és azt hiszem 16 éves, hogy jól tudom, vagy 17. Mikor kezdik már? A verseny, srácok, pontosan 7 órakor fog kezdeni, 8 órakor román időpont szerint. Szóval 19 perc múlva. Fokék nem streamelnek, nagyon sokan nem streamelnek innen, mert eléggé komoly egy verseny. Okés? Rohadt komoly. Rohadt komoly egy verseny. Azért nem nagyon streamelik, plusz macska körömbe, stream snipe-ok miatt, taktikák miatt, stb. Azért szerintem spectatelni fogjuk a gémeket, mert úgyis nem lesznek nagyon sok gémek. Egyszer egy 40 percben fog indulni, vagy 50, nem is tudom, tényleg nem tudom, tegnap nem voltam itt. Viszont több mint valószínű, hogy Fakira fogunk fókuszálni amúgy legjobban. Okés? Hogy érted, hogy idővel kapunk modit, mit kell csinálnom? Nem tudok beszélni, ember. Villa VR gameplay úgy idővel, hogy kell aktivitás. Szia Norbi, hogy vagy? Jól vagy? Kösz szépen. Általánosabban, srácok, hogyha szeretnétek támogatni, supportok rédokódot írjatok be az általánosabban friss. Megköszönöm nézve mindenkinek. Thank you very much, hogyha beírjátok. Ki az a Frimok? Jelenleg Fakinak a duója. Állítólag ukrán vagy orosz. Nem a pénz számít, hanem a részvétel, azt mondja Daniel Márkus. Te mondd ezt meg Fakinak őszintén. Lehet, hogy kapsz egyből egy ban, nem tudom. Hidd el nekem, hogy amennyire ő ügyes, megérdemli azt a pénzt, szóval 800 V-Bucks, srácok, Crystal, nézzük meg az általánosabbat, Bronto 1200, Focus 1200, amikor meg akarod mutatni valakinek a profilod, vagy be akarsz mutatkozni valakinek
ami Fortnite related cucc, azt hidd el nekem, hogy azt mutatod meg, hogy mennyi bejöveteled volt a Fortnite-ba. És mennyi verseny nyertél. Szóval fontos. Sika bundle. Baki, 1200. Elég jó amúgy. Spartan az 800 V-Bucks elég kaki. Jó. Amúgy elég kicsi az item shop. Végre kiszedték a Marvel cuccokat. Végre. Milyen géped van? Leírásban megkapod a számítógépemet. Szia Norbert, itt meet you. Szerintem akár végignézve ezt az egész live-ot. Köszönöm mindenkinek amúgy, aki itt lesz. Köszönöm nagyon szépen a 360 lájkot. Csapassátok szét, hogyha nem csapattátok még szét. Kocsi bajnok 51, köszönöm szépen a feliratkozást. Köszönöm nagyon szépen. Hallj Norbi, miről maradtam le? Menő gyerek, nem maradt le kb. Semmiről amúgy. Még jelenleg. Még van 17 percünk amúgy, mi megkezdődik az egész verseny. Szia Gyula, Dani. Szia Dominik, hogy lehetek tag? Gergő, feliratkozás gomb mellett van egy olyan, hogy csatlakozás. Remélem Faki nyeri. Őszintén mondva elég nehéz lesz neki. A 46. helyről megnyerje. De ha már egy top 30 vagy top 20 benyom, az már egy nagyon nagy szám. Mondom, újra és újra hangsúlyozom. Ez is nagyon nagy szám, hogy már itt van. Oké, sejten egy magyar. GG. Szia Balázs. MG Frimok, urasz, csak Ukrajna él? Oké. Miért nem játszol? Mert nézzük srácok a versenyt. Meg szurkolunk a magyaroknak, vagy a magyarnak. Mert csak egy van. Meddig tart a livestream, ameddig befejeződik és meg fogjuk látni, hogy hányadik helyen végez Faki. Már is kap is pénzt? Persze, azt mondom, hogy már így is Big GG. Big G Jonis neki. Igen, fogom Faki spectatelni. Lesz a PlayStation Friend-em. PlayStation-en nagyon indítottam be, azt hiszem már több mint egy éve, szóval. Hogy vagy, kösz szépen, jól vagyok. Szia Zsuda Feller, kösz szépen bejöttél te is. Azt hiszem megcsapattam a legkisebb tagságot Levoban. Kösz szépen, előre is papi, puszi neked. Tegnap esti gamebe srácok, vagy versenyen, bocsánat, 6 gémet játszottak le, mindenki 6 gémet játszott le. Összesen Norbi lesz most a Chris Hadvisz 2,0 XDDD viccelek. Hajrá Faki, hype. Kösz szépen torabbolados 1000 forintot, köszönöm szépen, nem leszek. Chris Advice 2.0, mert Chris Advice nem lehet helyettesíteni amúgy. És nem tudom, hol a szarul, hogy Chris Advice-et gyere már vissza streamelni. Komolyan ember. Most komolyan. Köszöntem szépen Tor, köszöntem szépen a hatalmas nagy támogatást. Köszönöm szépen, köszönöm. Nem tudom, az emberek szerint ellopták az ufók. Nem tudom, de hozzák vissza, hogy mert jó lenne őszintén. Azt mondja, felolvassa a bot, hogy Chris Advice. Faki az magyar, persze, hogy magyar, hogy ne lenne magyar. Twitch-en streamer, keresetek rá, hogyha nagyon kíváncsiak vagytok. Jó, amúgy, gyere már nézzük meg, mennyi micsodája van Fakinak. Mennyi bejövetele van Fakinak. Mennyi verseny nyert Faki meg. Ilyen hivatalos versenyekről beszélünk, szóval lehet, hogy off hivatalos verseny még többet is nyert. Hoppá, várjál. Jó. Faki 13 itt is van. Kíváncsi vagyok amúgy, mennyi pénzt nyert. Mennyi pénzt nyert Faki. Faki itt van a Twitch-ok, és hogyha rámentek erre, bejön a Twitch csatornája. Nem hiszem, hogy fogja streamelni most, azt nem is fogja streamelni, mert elég komoly volt, elég komoly verseny, szóval. 67 000-en nézték meg amúgy a profilát. Azt a rohadt 67 000-en. GG's. Evans. Oké, szóval a hivatalos, újra mondom, a hivatalos versenyekből, srácok. Hát, azt hiszem, hogy több van neki amúgy, de 3375 dolcsit nyert hivatalos versenyben. Még a hivatalos verseny kívül még azt volt a Pizza Hut Cup, ami 2 millió forint, írja ott a chaten, igen. Plusz még ki tudja, hogy mennyit nyert. De eddig is amúgy 3300 dollárja van, ami GG amúgy, most mi? Van valakinek több Magyarországon? Nem hiszem. De van, azt hiszem. Van valakinek több Magyarországon? Nem tudom, Magyarországon van-e valakinek több mint 3300, de azt hiszem van amúgy. Azt hiszem van. De jelenleg ő a legügyesebb, szóval ő a best jelenleg, szóval GG. Zendinek amúgy, Zekinek több, Aragonist, oké, és mindegy. Jelenleg ő a best szerintem. Ezt mindenki írja fel, mert ő a best. Zendinek srácok, amit mondtam, hogy a román srác, aki most 17 éves, azt hiszem.
aki második helyt nyomta, és második helyen fejezte be a tegnap esti versenyt. Néztek meg, le lesztek sokkolva amúgy. Le lesztek sokkolva. Nagyon le lesztek sokkolva. És ez csak a hivatalos. Okés? 17 éves srác. 17 éves srác. Ennyi pénzt kasszált be 2 éven belül a Fortnite-ból. Plusz. Okés? Plusz még. Okés? Szóval... Azt a rohadt, bro. Ezekvel megértik a Pizza Hut Cupot, azt mondom, hogy az is nagyon sokat tesz rá, csak az egész, hogy itt csak a hivatalos Fortnite versenyeket adja be. Okés? A legtöbbet aki nyert amúgy. Hol van? Várjál. Evans. Earnings Leaderboard. Legtöbbet Buga nyert amúgy, de most jó, az World Cup, szóval nem tevődik. Ő még megnyert a World Cupot, azóta meg nem volt World Cup. Van valami Digmero 11, aki tudja bomba, hogy ki ez. Őszintén nem ismerem. Ezt se ismerem, ezt se. De hol vannak? Várjál. Valami nem jó. Itt nem szerepel Mongrel, nem szerepel... Ja, ez ennél East ember. Europe. Oké, és Europe, azt a rohadt, bro. Azt a rohadt, hogy Tysonnek majdnem $1 millió bejövetele van. $1 millió majdnem nyert versenyekből. Tyson? Szerb? Azt hiszem, Szerbia? Azt a... Bro, what the fuck? Janis, aki tegnap este első helyen teljesített, $537,000. What? Kami is itt van alatta. Kami nem teljesített valami jól amúgy. Tegnap este. Benji Fish sajnos abba hagyta, hogyha jól tudom. Aqua is itt van, 618,000-re. Bro! Ryzen Aenon 15. 354. A Ryzen Aenon se teljesített nagyon jól amúgy tegnap este. 39 vagy 36. helyen lettek. Ajajajaj. Phase Mongrel 317, de ugyanúgy nem még játszik. Wave Vidal 314 tegnap este első helyen. Első helyen fejezte be. Damn, $902 mennyi forint? $902,000 gondolom, azt akarod kérdezni. $902,000 mennyi forint? Bár megmondom a Google. Ennyi forint. Ott van, ennyi forint. $902,000, ennyi forint. 344 millió forint. 344 millió forint, bro. Millió forint. Amúgy nagyon fontos, hogy itt ennél Isten, hogyha berakjátok Szent Bugát, itt van Buga, viszont Bugának nincs bent a World Cup bejövetele itt amúgy. Mert a World Cup bejövetel, a World Cupot mikor megnyert, azt hiszem, hogy csak ő, egyetlen egy személy $3 millió vitt haza amúgy. Ha jól tudom, srácok? How much Buga won on World Cup? Azt hiszem... Ja, $3 millió vitt haza. $3 millió egy ember! Bro! Egy játék, egy verseny alatt, egy játékból, egyetlen egy személy. $3 millió! Hány évesen nyerte meg? 16 évesen nyerte meg, azt hiszem 15? Bro! Fucking insane, man. Ezzel én is tudok nyerni, ha most megyek a kápra? Nem vagyunk benne, ez döntő, papi, ez döntő, de már le kellett győzni már, vagy pár tízzer embert, hogy idáig juss, amúgy. Szia Marcel, köszönöm, bejöttél. Több mint $1 milliárd forint? Oh my fucking god, bro. Szóval... Ja, ő az első, csak itt nincs benne a World Cup bejövetel, ami 3 millió ember. $3 millió! Oh my god. 14 évesen? Pff. Most 17 éves Buga, akkor 14 évesen, tényleg. Igen, a 13 évesen már mehettél versenyre. Ha betöltötted a 13 évet, jól megy neki? Hát 3 millióból gondolom. Az egész, hogy 3 millióból még fizess az államnak, nem tudom, hogy hány százalékot, mert ott nem tudom, hogy működik a Amerikában.
hogy hány százalékot kell fizess adót, úgymond, mint például Magyarországon is, ha nyersz valamit, akkor kell fizess nem tudom hány százalékot. De azért... Big money, GG, big money, tényleg. Tényleg big money. Egy kis palotája lehet? Nem, amúgy csináltak rá pár évre egy dokumentárfilmet Bugáról. Nincs palotája, abszolút nincs palotája amúgy. Szerintem vigyázz a pénzre, szóval jól teszi, ügyes. Mikor kezdődik az FNCS? Srácok, az FNCS pontosabban 7 perc. 7 perc, srácok, mondom, felkészültem. Kóla, energiaital, tortilla chips, meg fokhagymás szósz. Nagyon kíváncsi vagyok, srácok. És akarok most látni egy hatalmas hajrá faki, vagy hajrá magyarok spamet a chatre. Habár úgy is tudom, hogy csak egyetlen egy magyar van ott, de hajrá magyarok. Spamet! Hatalmas nagy spamet akarok látni. Jó? Hatalmas nagy spamet. Tényleg. És így is GG neki, hogy már idáig eljutott, szóval. Azaz. 6 perc, srácok. 6 perc. 6 perc, boys. Tényleg, várjatok már. A duóját nem néztük meg fakinak. A duóját nem néztük meg fakinak, srácok. Láss, hogy ő ki, hogy mi. Elvanc. Kösz szépen Band YouTube, kösz szépen Adrián Tóta feliratkozás, köszönöm nagyon szépen. FNCS Finance, MG Freemok. Köszönöm nagyon szépen a feliratkozásokat, srácok, aki nem csapatta szét a feliratkozásokat. Ó, azt a rohadt! Oké. 40 000! Nyert 40 000-et. What the fuck, bro? Hogy van, elég rég látom fakinak a duója, triója, a bármi is. Elég rég játszanak együtt. Ajajajaj, elég rég játszanak együtt. Ezt látom, cserbe hagyta, nem még játszik evel. Visuval. 5000 earnings. Nem ment az együttműködés szerintem. Fakival, meg szerintem azóta. Június 13-án volt az első versenyük. Nem, május 30-án. Úgy látom, május 30-2022. És azóta is együtt játszanak. Szóval volt idejük együtt összeszokni, meg minden. Szokni, bocsi. De... Hey, jó, watch a 16. hónap, Faki top 1. Elég nehéz lesz neki szerintem top 1-re felmenni. Én azt mondom a chatnek, hogy már hatalmas GG neki, mert az egyetlen egy magyar, aki bejutott ebbe a Grand Final, szóval már hatalmas nagy GG neki. És ha megnyom egy top 30, top 20-at, akkor... K.O. Tényleg, K.O. Köszönöm szépen magyarat, köszönöm szépen a rengeteg támogatást. Tényleg. Oké. Amitől a Freemok sem egy mai gyerek. Ukrán reálban van beírva itt, hogy ukrán. 40 000, nyert eddig 40 000 dollárt. Szia Medi. Aki top 1, az megkapja a csákányt. Nem, igen, aki top 1, az megkapja a csákányt is, ami egy egyedi csákány, szóval... Ja. Milyen top 30, top 1? Jó, csak realistáknak is kell lenne azért, tudod. Jó lenne, nagyon jó lenne. Nagyon jó lenne. Még 3 perc, srácok. Mikor lesz a free bundle? Milyen free bundle? Freemok montázsot nem fogom megnézni most YouTube-on, mert egy az, hogy kooperátos, 2 az meg mindjárt kezdődik a verseny, szóval. Amúgy nem tudom, hogy mi van ezzel a tortilla chipszel, de...
Mintha nem a legjobb íze lenne. Nem is tudom, ha egyek még belőle vagy sem, őszintén. Még a szósz az rohadt jó. A chipsnek van egy fura íze. Köszönöm szépen, Matyalat, köszönöm szépen. Matyalat, remélem te is, slash ti is felkészítettek. Tortilla chips, szósz, kóla. Hamarosan jön a pizza. Energy drink. Remélem ti is. Okés? Like-oba srácok, csapassátok szét, haladjunk az 500 like felé. Szerintem fog streamelni kedden? Yep. Felkészültünk. Nice. Erről beszélünk. Erről van szó. Hívfosás lesz? Amúgy lehet. De mintha... na még mindig kéne. ASMR? Akartok is ASMR-t? Néztek meg. Faki streamelni fogja, nem hiszem. Nem hiszem. Ki van benn? Faki. Új content Twitch-re? Ja. Mehetünk Twitch-re át, ASMR. By NorbertYTB. The best streamer in the falu. in this house. In this room. Oké. Egy perc, srácok. Go. Ja. Vártok. Fortnite. Na itt van, FNC-es Finance. Kösz szépen a feliratkozást, kösz szépen Mark. Tagságot, bocsi, 20 hónap. Köszönöm szépen. Szia, bejöttem, hogy jobban teljen az estét. Kösz szépen Mark, köszönöm nagyon szépen, papi. Ez ki ez a srác? Ki ez a srác? Like. Who the fuck is this like? This like, azt mondtam. Mert like-oltam this dude. Mali buca. Szia Virágó amúgy. Köszönöm szépen, hogy köszöntél amúgy. Tényleg, köszi szépen Virágó. Hogy szomorod. Igen, fogok kedden streamelni amúgy. Oké, hogyan teljesített Mali buca tegnap este? Következő game, srácok, ott írja lent jobb oldalt, 14 perc múlva fog kezdődni, oké? És 14 perc múlva fogjuk nézni fakit. Oké, és addig lássuk, hogy mit beszélnek ezek a kis koldusok. Top 3? Lol. Meddig tart? 10 óráig. De azt hiszem, igen, 10 óráig. Mert van csajod, van barátnőm. Mennyire jól lenne, hogy tényleg Faki top 3. Legalább. Like to play some fun games with my friends. Like to chill. Maybe some customs. Fortnite customs. Yeah. Az hova valósi? 47-et most? Nem igazán lesz top 3? 46 Virágó. Azt hiszem 46. De mindegy, mondtam. Virágó, megint mondom neked, és nem tudom, hogy itt voltam sem. GG egyetemben most már. Eddig eljutottam úgy, Faki. 6-os vagy GG neki, szerintem eddig. És jelenlegi helyzetben Faki. Na, várjál. Hallgass egy picit, szerintem eddig. És jelenlegi helyzetben Faki a legjobb amúgy Magyarországon. Szóval GG neki. De ha bedob egy top 30, top 20-at, akkor már tényleg K.O. Hatalmas GG. Tényleg. Oké, és in the lobby with... Lalala. Ki ez a Pali? Én miért nem tudok ott lenni? Én miért nem tudok ott lenni, srácok? Miért nem én megyek? Miért nem én vagyok a kommentátor? Miért nem Chris Advance a kommentátor? But we have to start right there at the top in first place. Igen, végiglágolom. It's Janice. The duo that just, it doesn't matter what RNG throws their way. They just take that RNG, they make it what they want. Hát magyar vagy? Na. Tessék. Ott a rasszista. Probably yesterday, I think there was one game he had like 8 elims by himself. That solo clutch to win out the game. His development of a player over this year has been so good to see. And just in general, yesterday they only had one game where they weren't in the top 10 position. It was actually 28, but they were still finding at least one elimination per round. De hogy játszanak együtt ember, ez valami hihetetlen komolyan. In there in the leaderboards, but
Én mindig élvezem ezt, hogy tudnak ennyire jól duót játszani, hogy tudnak annyira jól... Világon, látod az Endit? Második helyen. It's fucking crazy, bro. These are guys who have to fight. Like that was their strategy in mid game. In particular, Vidil, not as much Janus. Like they had to fight in order to manage to get basically a successful mid game. Now they choose to. They have the option to. They can play around that. They use that to their strength. And it's so good to see in a mid game, just first moving a couple times to get such a quick refresh. Tudjunk spectatálni. That's right. We want to talk about the next duo. Currently sitting in second place. Na, next duo. Ziandi srácok, a román. They don't, and they should, because they are currently second, very close behind first, and have put on an absolute performance for the entire of this season so far. 3 games. Where have they placed? Second. Yeah, 3 seconds. And where are they now? In second. My favorite part about this duo, though, at least from yesterday, I mean, aside from the absolutely insane push that we saw coming out of Ziandi throughout one of those rounds, more particularly the fact that Ziandi, he's literally his own highlight reel. Agresszív, Ziandinek... Ziandi azért szerencsés, mert nagyon agresszív. I think more importantly, if this duo can just smooth out some of those small details that were occurring to them in the late game circumstances, they were finding themselves ending in that second place position, because again, 3 rounds in second place is massive. Nagyon agresszív, és senki nem vár rá, hogy annyira agresszív legyen valaki egy ilyen nagy versenyen, vagy bármilyen versenyen. So GG. In all honesty, I think they should be first right now. If you look at the way they've played, those 3 seconds that they've had, 2 of those were kind of chokes to win the games, which is obviously a big bump up in points as well. So it's like they know it. They know it. They do know it as well. So like the Jesus fucking Christ, mennyi pénzt nyernek ezek. Jesus fucking Christ, bro. Jesus fucking Christ. Fuck 5 lesz, persze 5 lesz. I think we're gonna go a head-to-head battle, game after game after game here. Dude, I'm hoping to see that. Oh, I'm trying to contain my excitement. Probably not now that I've said that though. Just breathe. Well, we've caster cursed them. Another duo to 3-way, Vico and Jackson. I feel like for me, I've heard these names a lot, and now to kind of see them showing up here in the finals, like that's a really good feeling for them. Yeah, and if you've paid attention the last couple of seasons, you'll seen these guys. They're the grinders. Oké, szerinted lehet top 10? Top 10? Nehezen. De tőle függ. Meg a duo persze, meg a game. Not look so hot, right? And now seeming to all come together when it matters. And you have to bring it back to the fact that, again, it was day 3 semis where we saw this duo manage to barely squeak on by because of the Kebab Boys finding that Victor Royale to actually push them up in the leaderboards. But here, they are the leaderboards. They are making sure to find the consistency where it matters most. But there are some instances where I do think we can still see a lot of that late game potential actually come to fruition here. So Vico and Jackson, certainly a duo to keep an eye out for. I mean, they struggle off spawn a little bit because Hen and Savage are in their vicinity. So depending where the bus path goes, I saw one game, I think it was game number 2, where Jackson got beamed out the sky by Savage. Didn't even land, so there's nothing you can do there. Nyitol ezt. Azt mondja, hogy Alex Norbi szerintem Fokinak van esélye nyerni. Már nyert, hogy bekerült itt a döntőbe. Már nyert, legrosszabb esetben. Legrosszabb esetben persze még $750, szóval már nagyon-nagyon jó. De bízok benne, hogy legalább a top 30-at meg fogja csapatni, és rengeteg pénze lesz. Ennyi. Ki az a Foki? Legjobb magyar játékos Fortnite. Szerintem ki lehet hirdetni, hogy ő a legjobb. Currently holding strong. I mean, Pink yesterday was just insane, man. Putting up some of the craziest clutches we've ever seen. He's an IGL and he's out here fragging. He's got a background in it. Köszönöm, Puskás Ferenc a feliratkozás, köszönöm. So he's got a little bit of a course in it already, so you can show in that skills. And we'll see the clip in a second, but game number 2, that is probably one of the best solo clutches we've seen in a long time. In particular, if it ends up being relevant, right? If they end up winning the entire FNCS, plays like this are why. It's just incredible, though, that one-man army that Pink has kind of showcased himself to be after yesterday's performance. Also, I find it really important to note that we did see a lot of those zones kind of pulling more towards that east end. You have to keep in mind that these guys are dropping in the Joneses, and the fact that they're not even trying to take advantage of the duos that are in that south side. They could have a third-party opportunity. They only did that once in the 6th round. It didn't really make a difference. Sajnos nekem nincs öltönyöm, már jó, van öltönyöm, amúgy nem fogok felvenni öltönyt. They needed to throughout the mid-game, throughout the late game, and just the control of the positioning and the cool, calm collectedness that we saw from them kind of showcases the real experience that we've been waiting to see from them. Yeah, and I think during the qualifiers, they pushed down that way a lot, and as the kind of FNCs progressed, they've just stopped doing it. It's like, we don't need grapple gloves, we don't need to fight you guys, we're good enough. Yeah, we just know what we need to do to go ahead and lock up an FNCS title. No big deal. Let's talk about some of the head-to-head matchups. Come with me, my friends, on over to the screen. So, we like to kind of talk about this contested, uncontested, right? Contested means
you got someone else landing at your drop spot. How do we handle these things? Let's talk about Tayson versus X Squeeze. Yesterday, we kind of discussed how we felt it would go, but Reese, did it go the way we anticipated? No, I mean, I had X Squeeze set up to be a little bit closer on this. I would probably say personally 50-50, giving it and Tayson a little bit. Historically, we saw in the Cash Cup this week, X Squeeze was winning more spawn, but Tayson and Chappies have come in prepared 5-1. Okés, ennyire Anytime you ütöztem see ki two akkor, duos hogyha azt landing in mondtátok, the hogy exact same siker, spot, essentially, you'd expect it to be that Boom. 50-50, but for Tayson and This is Chappies, it. it was more like a 90-10. I mean, this is where you have to consider, I feel like, Okay. if you are POTUSai and Squeeze, relocate Okay, their boy. spawn point, Ott van because they cannot have Falcon the Tyson. What the performance fuck? from yesterday, and Na már is jobb. off of how everything Na, főleg most, hogy nincs going, fókuszban a webcam, I just szerintem a don't legjobb. realistically see them overtaking Easy. Tayson and Chappies in these early game instances. Yeah, and there's a bunch of spots they can't land. Like, POTUSai last season was in, I think, Coney Crossroads to the east of that. And then we also had, I think, X Squeeze landed at Condo another time. So, like, they have other drop spots that they know and they can work with. But I don't know, they might just be better off here. Another drop spot that we want to look at, K-Duo in Chonkers Speedway. Rövid sapka fejre? Ne, ne, ne. 50-50 off spawn. North side, very Chonkers Speedway-esque. We've seen this every single season, every single finals, every single qualifier. Whatever it is in Chapter 3, we've seen the same 5 perc. thing. Right now, 4-2. Fogét már bemutatták? Nem. Nem hiszem. Vagy? Nem. Again, you want to have the conversation. Nem mutattak minden duóba szerintem. And it's tough because you look at the top 4 on the leaderboard as is, and you see a lot of these duos going uncontested, so you almost wonder if there is space for a duo like Destru to actually Nem mutattam be minden duót. 5 perc múlva kezdődik amúgy. Nem spectator? Nem spectator még szerintem, né? Kommentátor Sajön Véton, Nike Blazer? Oh shit. Oh shit. Azt hiszem először, hogy Air Force One, nem? Az nem Air Force One? Az nem Air Force One, azt hiszem. He had high hopes. He's looked so good playing with Flixie this season, repeatedly over and over, but this is seeming like a tough battle for him. Vétfeje szerelmem, köszöntem szépen. Ez másabb az Air Force One? Blazer van Sajön? Oké. Láttam most valami micsodákat, akik meg szeretném venni nagyon amúgy. Már egy ideje. A Nike Air Force X Off-White, a fekete. Hogy néznek ki azok a cipők? Jesus! Jesus, hogy néznek ki az a cipők, bro. So I believe Reese, there's a couple things that you want to talk about, right? Going up against, we got 4ZR, we got TrueLegs. Once again, just kind of like the crazy 50-50s we anticipate, not quite going. Like, they're just making these games their own. They are, and you know what's interesting when you mention 50-50s there, because Mr. Szerezsáckáber, nézd meg, komolyan. Most Air Max 97 Blueberry-t rendeltem? Holnap jön? Wow. Oké. 4 perc, 3 perc, és valamennyi. De az egész ebben srácot bele fogok ízadni amúgy. Nem szeretek ilyenekbe öltözni, amúgy csak valami különleges. Micsodákon, hogyha van. Jó, most is különleges, de nem érzem magam, tényleg ízadok ember, nem. Átütözök srácok, ez nem jó. Nem jó, hogy átütözök, tényleg. Átütözök srácok. Ki a magyar? Fuck you magyar. Addig míg átütözök srácok, hajrá fuck a csetet. Tényleg, kezdek ízadni ember. Kezdek ízadni. Kezdek ízadni. Hashtag hajrá Foki, hashtag magyarok a chatre, amíg átütözök. Mi azt So what we're going to see is game number 3 here. And this position, remember they land just to the west of this, Loot Lake. And this spot is essentially just in the middle of the map. Look at the visibility they have. Pretty much minimal. They have to end up like kind of trading tags on teams that are really high up. And then they end up building up a little bit more, but still, they do not have a good visibility on players here. And the reason they don't have good visibility, straight up, they didn't have a good surge plan going into this. Így már sokkal jobb. Tudom, hogy egy kis barosz vagyok, de ez van. Ez van. Ha így érzem jól magam, akkor... Na, Malibukát mutatják megint? Miért? Hello, focus. Thank you very much, ka. Ha... Live, FNCS. Még nem lehet nézni a game-et? Még nem mentek be a game-be, mi? Watch live matches. Check back soon. Még nem mentek, még nem, jó. Jó. I see.
if not those first 3 rounds, and then taking that information and moving into the 4th, 5th, 6th, 4 strong performances. So you've just seen what they did wrong. We know they adapt in the second half. So let's see exactly what they do end up doing. You can see Mustache Mabuka, rather than going into the mid-map over here in La La Land, where there's no one they can shoot, they stay up on their drop spot, look to the north, and then get a bunch of beams onto Queasy, picking up a bunch of damage, a bunch of tags. You can see the huge amount of space that they've got now. Because they're higher up, look at that, as it pans over the south, so much more visibility of all of the teams. And now you notice, even though they're only slightly above the Storm Surge on the right-hand side there, they're way more above. And this is, of course, just the end. We just skipped ahead here. This is the clutch up the Mustache. Fakik élnek? Srác, még nem kezdődött el, még nem kezdődött el. Ez a tegnap esti még. Egy perc múlva kezdődik. Now what's this clip, you ask? The next game, they won 2 games in a row, and instead of getting a different Storm Surge position, this was a far zone for them. So they said, you know, we're gonna fight someone. We're good at this. We know what we're gonna play to, our strengths. And then yet again, another crazy solo clutch from Malabuka this time instead. So these guys are adapting as tournaments go on, get better, understand the terrain, understand the players, understand what they need to do, and every single time they're better in the second half. And first time in finals as well, with those back-to-back wins. Exactly. We don't mean to be Milyen jól tudták, hogy már lehet nézni? Oké. Fantastic. And that proves all. Wait. Ezt itt be a replay-nél? Wait. Kösz szépen Virágó, hogy leadtad. Nagyon szépen köszi. A replay-nél, replay. Career, replay. Video streaming replay. Accept. Várja. Na jó, bedobott, nice. Kösz szépen. Vagy nem jutottam be? What? Mi? Várja. Compete. Tessék leaderboard. Flashlight matches. Mi? Ja, kidob még egy párszor? Oké. Szóval jól írtam be. Pro Gamer, köszönöm a feliratkozást. Accept. Egyszer nyomom be. Thank you very much, Virágó, thank you very much. Majd add le következő alkalomkor is, hogyha itt leszel. Dob ki! Jaj, amikor lehetne, hogy bedob, akkor még nem lehet. De akkor még hazudsz nekem, Virágó? Hogy a rohadás egyen meg a belet, mi? 1 perc még elvileg? Na jó, szóljál Virágó, jó? Mert én kiszedtem már a streamet, kiszedtem mindent, már mindent is kiszedtem minden. Listen, Thomas and Tripper, they keep leapfrogging the standings, and I'm excited to see how they activate under pressure, because they always do. Look, Teddy and Cammy is normally a day 1 duo, but it's opposite day. They're gonna be a day 2 duo, and they're getting the comeback. There you go. You have it. Martin Gordos írja a chatre. Ez kamoz FNCS. Már több órája megy. It's that time. It's what you've been waiting for. The last 6 games from the Chapter 3 Season 3 FNCS Finals. Buckle up. This is game. És mondok semmit. It feels like it's the first match of the tournament, but we're already halfway through. 6 games have been played out yesterday. Oké, várj, most már lelakom, mert szerintem most már kezdődik hamarosan. Karrier. Replace. Jakab, ne próbálkozz, Jakab. Vegye inkább te valami szépet, ne bolondítson meg most már itt 600 ember előtt az eszed. Mit eszel? Most jelenleg tortillát, fokhagymás szósszal. A live feed hamarabb van. Neked később fogja engedni szerintem. Ja, azt tudom. Még nem enged be. Compete. Így se enged be amúgy? Vagy itt nem is jelennek semmi? Amúgy. Jaj. What? Jaj, itt még nem jelent semmi. Jó, egy kicsi késés van. Hát van egy kicsi delayünk is nekünk, mi spectatelünk, mert van egy kicsi delay. Lájkos srácok, csapassátok szét, nagyon szépen köszönöm, szia Domi! Köszönöm szépen, bejöttél te is. Mindenki csapassa szét ezt a lájkot, meg iratkozzon fel a csatornán. Egy live feed 5 perc delay, a replay 8 perc. És mi hogy csináljuk, Virágó, akkor? Így jöjj te? Nyomjam így jöjj te? A replays-be? Vagy hogy csináljam? Szia Alex YouTube. De ez a game-et nem kezdődött el annyira az egész mindenség, szóval. Melyik a jobb?
Így vagy... Vagy hogy? Ha Fakit akarod nézni, akkor ezt kell. Hát... De ugyanúgy több mindenkit tudsz nézni, nem? Tudsz nézni spectatálni fentről is, meg mindent, ahogy mindenki. Nézzük srácok, ezt addig. Nézzük srácok addig őt, és akkor pár perc, amikor engedi, meg rámegyünk Fakira. Okés? Link. Ránézzük Fakira is majd aztán. Where did he go? He disappeared. It's a ghost. This Duo is jó. Sherry's favor De, though. hogyha duo vs solo helyzet van amúgy. Szerintem az egész kevés HP van amúgy Paradise Cherrynek, de szerintem el tudnák pakolni őt. Az egész, hogy fél op, meg is van amúgy. Látta, hogy ott van jobb oldalt. Oh, nice, very nice. Easy. Hajrá Faki, mindjárt nézzük Fakit is, srácok, csak aztán van még 2 perc delay. Loot boy. Vannak mennek már a fightot, nem vártam volna ahhoz, hogy már így early game-be fightalnak a Grand Finals-be, utolsó nap a Grand Finals-ból. Tényleg nem vártam volna, hogy így fightalnak. 3 duo van itt, hogy mi az. Dört. Meghalt. Ja. És már halnak meg az emberek, what the fuck, még 2 duo maradtam, hogy ezen a helyen. Fakinak kb. Össze kéne hozzá kb. 100 pontot, hogy összehoz, az már nagy GG tényleg. Hatalmas nagy GG lenne. Virágó, itt vagy a chatten, mondjad mikor megy az a kód, hogy menjünk be oda Fakihoz. Minishield, felvett 3 minishieldet. Hogy elég jó fel van pakolva a csávó, nyersikem kívül, de persze még early game. Fallbackelnek. Ez a replay. Zandy, második helyen tegnap este. Második helyen. 188 ponttal. Nagyon fel van pakolva amúgy az ember. Nem RTX a 1070 Ti. Már megy? Oké, srácok, menjünk rá. Menjünk rá, srácok, Fakira akkor. Karrier. Replay. View streaming replay. Accept. Go. De top 3, top 3 az eliminationeknél. De top 2 normálisan. Az elimination mutatta amúgy. Oké, és az elimination mutatta. Na gyere, srácok! Lássuk, mit csinál Faki. Oké. Most már megy. Viktor, középen bejöttél, középen mindenkinek, srácok, aki itt van. Újra mondom, like-ba csapassátok szét, iratkozzatok fel a csatornára, hogyha nem iratkoztatok még fel. Megköszönöm nagyon szépen. Ismered amúgy Fakit. Csak így, hogy tudom, hogy streamel. Tudom, hogy sokat játszik Fortnite-ot, tudom, hogy rohadt jól játszik Fortnite-ot. Kb. Ennyire ismerem amúgy. Hogy tudom, hogy mit csinál, de... Hol van? Hol van az emberünk? Még nem mehetett be? Hol vagy? Nem mennek be még? Vagy mi? Ugyanez akkor marad Virágó amúgy? Roland, te nem lehetsz. Vártok, mert megyünk, előrültek egy picit. I don't know, bro, kösz szépen a felosztást. Köszönöm nagyon szépen. Előrébb tekertem egy picit. És innen majd viszünk úgyis. Visszük a cuccost. Szia Viktor Szarvas. Hol van Faki? Nem töltött még be akkor amúgy, de most nem tölt be itt. Na. Most mi történik?
Replay code amúgy itt van. De szerintem én bekérem megint, mert valami nagyon nem kóser srácok a replay code-dal. De úgy, hogyha megnézem itt, compete, Event Details, Session Leaderboard. Aha. Itt még késik. Ez a leggyorsabb módszer. Accept. Írd le kérlek. Írd le kérlek, virágom, majd egyszerűen. Nehéz vagy nem nehéz? Nyom meg a H betűt. Mit csinál a H betűben? Várj egy pillanat. Nem maradtam még semmiről le, amúgy. Nagyon remélem, hogy Faki nem halt meg eddig. Nagyon remélem. Jó, a Fegedűs és András Fodor, kösz szépen a feliratkozást. Köszönöm nagyon szépen. Nagyon remélem, hogy nem halt meg amúgy. Nehezen tölt be, amúgy még szerintem be kell töltsön a full játékosok száma. És majd aztán most már könnyebb lesz. Szerintem azt kell megvárnom, vagy... Mit teszel, tortilla? Faki nem fog streamelni szerintem. Elég komoly verseny, hogy szintén úgy streamel. Bro. Bro. Hol van Faki? És ez mi a szar, nem tölt be, srácok? Valami? Valaki? Valami vélemény? Hogy mi a szar, nem tölt be? Virágó? Halló? Kérlek? Please, help us? A little bit? Miért nem tölt be? Kösz szépen amúgy, hogy leírtad. Nézzem innen. Nem kellett volna beletekerj? Oh my god. De bele kell tekerjek amúgy majd, vagy... Ne tekerges rép, jó? De úgy, miután megkapom Fakit, vagy betölt mindenki, beletekerhetek, nem? Nekem teljesen jól működik. Na, nekem nem amúgy jelenleg. Faki is missing? Na. Nem tekerek semmit. Átrakom gameplayre. De már befagyott amúgy. Már befagyott. Na. Várj, most legalább loadingol valamit. Most legalább loadingol, boy. Na. Várj, most már jó lesz. Mivel előtte kerülünk. Jó. Fuck off, man. Én nem értem. Gyere, még egyszer megpróbálom úgy, hogy ezeket letörne minden. Amikor beadja, hogy törjem le. Ha beadja még egyszer így. Confirm. Confirm. Jó? View streaming live accept. Ha nem így, akkor bemegyünk oda, ahol egy kicsit delay-el nézzük, és ez van, mert más ötlet nincs. Szia, Kigeri. Gyere. Lootolnak még? Jó, az nagyon jó.
Az úgy nagyon-nagyon jó. Nem tekerek sem, nem is nyúlok semmi, azt tessék. Be. Le is fagyottam most, szóval jó. Szia mus 2-ás. Nem értem, hogy miért nem működik. Őszintén nem értem, hogy miért nem működik. Megnézzük innen, az egész, hogy itt van egy kis delay, de... Mi? Mi? Még nem is lehet itt nézni? Hogy nem lehet nézni? Bro. Faki már egy gameben van, nem mondod? Papi, Virág, biztos jól adtad ezt a kódot? Most őszintén. Virágom, mondd, hogy jól adtad le a kódot. Resizem a game-et nagyon gyorsan, srácok. Nagyon sajnálom. Őszintén nagyon-nagyon sajnálom. De nem tudom, hogy miért csinál ezt a Fortnite velem. Tölt. Most megy be. Ó, faki. Nagyon sokszor próbáld meg beírni, mert bugos. Oh my god. Oh my god. Milyen géped van leírásba? Jakab, vegyél te magadnak valami szépet kérek, ne. Túl sok pénz, oké? Okay? Faki meghalt. Szia Zsolt Gulyás, hello, köszönöm, bejöttünk. Faki fájtól durván. Az egész, hogy sokan írnak sok mindent. Jó. Replace, view streaming, replay, accept. Nem is tudom, mit csinálják amúgy, hogy ne buggoljon be. Nem nyúlok semmihez. Nem nyúlok semmihez. Itt a 2 kezem. Jakab, nem az internettel van a gond, papi. Na. Ez valami streamet? Nem streamel Faki. Nem streamel Faki. De Matyi is azt mondta, hogy nagyon bágos amúgy. Legalább megnyugtatott, hogy nem nekem, nem nálam van a gond, hanem így általában mindenkinek. Van valami baj. Szóval nem csak nálam. Ilyenkor nem szokás streamelni az FNCS-neknek? Igen, azért mondom túl komoly amúgy az, hogy most még streamelnek is. Igen, Faki magyar. Oh my god, ember, lekesük az első gémet. Felit. Leblokkol 9 másodpercnél, hogy rohadjon meg. 9 másodpercre leblokkol.
Szia Barta Zsófia, köszi per a feliratkozást. De Virágónak nem tudom, hogyha megy-e vagy sem. Virág azt mondta, hogy lelép majd, jól mit csinál. És itt nincsen. Jó. Trovó! Rások family cuposoknak megy amúgy, vagy nem? Family cuposoknak megy, azt hiszem. Vagy nem tudom, hogy hol nézik, mit néznek. Nem jó még. Szólni fogunk, ha jó lesz. Ja? Addig azért live kommentátorként mondom, ágyá. Nem megy nekik sem amúgy. Még ilyenek. Nem megy nekik sem amúgy. Így Mondtál, 140, vagy nem, mennyit mondtál? Mennyi végeztek tegnap? 140? Nem, 190. Ezt nézik? 190. Aha. Szóval ezt nézik. Lássuk ez mi. Szóval ezt nézik ők is. Az egész így nem látjuk Fakit, max, hogyha ők ráközelítenek Fakira amúgy, őszintén. Kíváncsi vagyok, hogy még élnek-e vagy sem. Oké. Keresem Fakit, keresem Fakit. Hol van Faki? Nem igazán élnek? Meghaltak? Ne! Hogy? Miért? Miért? Hol? Some of limbs coming through potentially from Hellfire and Slowest. That's exactly what's happening here. Look at this. Walls being taken. Beware and JJ2 being wiped out. Hellfire starting off the day. Kíváncsi vagyok a következő... Szia Virágok, köszönöm, itt voltál. Kíváncsi vagyok a következő game-ra, hogyha fog-e menni a replay, amúgy. Nagyon kíváncsi vagyok, hogyha fog-e menni a replay a következő game-be. Hát tudjuk mi is nézni. Live. Macsi körömbe live. Fakit, hogy teljesít meg minden. Azt alatt menjen vannak amúgy. De nézd meg Vidal. Az első helyes emberek amúgy. Nagyon jó vannak a körbe, látom megint. Túl jól játszanak ezek az emberek, túl jól játszanak, tehát túl jól játszanak. Fakik meghaltak, ilyen Fakik sajnos meghaltak. Sajnos meghaltak. Fishy megnézi Fakit, de Faki meghalt már rég, papi. Kösz szépen Ármán, kösz szépen a 260 támogatást, köszönöm nagyon szépen. Köszönöm nagyon szépen. Vortexék? Telepeste is mindazok trollkodtak. Macskörömben trollkodtak. Fájtoltak ellenük amúgy egyfolytában. Menj fel Twitch és ott Fakit spectatorik, de papi, Feki már meghalt. Meghalt. Próbálj meg most a replayt, most nekem jó. Próbálom, de ezt amúgy itt hagyom így. Ó, nem megy úgy. Pillanat. Jó. Megnézem amúgy, hogy megy a replay megint. Azt a rohadt. Meg lenne a high ground, de ennek a csávónak easy win. The rotates begin. 6 zone first moving, pulling completely east, looking at Vino now. His duo partner Queasy cracked, no shields to work with, recuperating slowly but surely. Két az hit damage-el. Could be crucial here to get that siphon. 50 shield, 50 HP, but Malibuka meg fog halni, meg fog halni. 1 HP-je van. No. Nem, nekem nem megy a replay újra. Ugyanúgy szóval szerintem bágos őszintén. Faki van a döntőben, igen, a döntőben van, jelenleg most már meghalt. Faki. Malibuka túlélte azt is, mi a szar? Mi a szar? 71 HP Tundra. Promati és GL streamelni? Ghost. Ugyanezt streamelik ők is, nekik sem megy amúgy, azt tud.
Ha jól láttuk az előbb is. Sajnos napontja van. Ma estéből lehet. Az a baj fakiéknál, hogy ordibálnak, ha valaki közelít. Nem tudom, hogy játszanak amúgy így versenyek közben. Fakinek van YouTube csatornája, Twitch csatornája, tudom, hogy van, YouTube nem tudom. Twitch-en rá tudtok keresni. Oké. Toppon van Kido, meg U3. Flovis. YouTube-től oké. 7. kör, srácok, 7. szűkülés. 11 csapat még él, 19 személy. Ezt elkaptam én, vagy? Hopp, még egy kis damage, hopp, még egy kis damage, nagyon szép. Hopp, tört, ez nagyon szép. Nem tudja elkapni, nem fogja elkapni, el fog futni. GG! GG, van nyersie. GG. VV még kapott egy killt. Ott a duója, nagyon szép. Nézzál meg Freemokot Twitch-en? De mi live volt Freemok? Meg tudja nézni valaki amúgy? Régen meg jobban működött a replay. Most elég nagy verseny. Az a baj, elég nagy verseny. Elég sokan próbálják a replayt és azért nem működik. Nem sikerült a kód, nem sikerült Sanix a kód. Látom, meg akartam nézni Trovon. Family Cup-osok működik, de nekik sem működött, szóval sajnos. This is it. Szia Krisztián Sasvári. Wave Vidal srácok, az első duó. Tegnap estéről. Látom, Zendék is meghaltak, amúgy Zendéket se látom, aki a második helyen volt. Őket se látom most már életben. Freemok nem live volt, hát akkor meg mit nézzek? Nincs mit nézni amúgy. Szia Dávid. Ugyanúgy toppon még vannak, még mindig. Kido meg U3. Nagyon ügyesek ott toppon amúgy, hogyha lesz elég nyerség, hogy ott felmaradjanak, az egy hatalmas nagy pacsi lenne nekik őszintén. 4 ember, 2 vs 2 srácok, duo vs duo, U3 vs az első helyesek, Vader meg Janis, vagy Janice. Nem hiszem, hogy lesz elég nyersük amúgy. Nem hiszem, hogy lesz elég nyersük, hogy ott fennmaradjanak, de Zendez közel lakik hozzád? Tudom. Itt szerintem most attól függ, hogy kinek lesz még több white heal-e. Szerintem itt az lesz. Lejött U3, de visszament. Jó. Akar pikkelni egy picit, de... Oké, lehozták az egyet. Tört, nice, white. Jó, meghalt, 2 vs 1. GG. Ugyanúgy védelik, srácok, ugyanúgy védelik, nyertek meg az első gémet. GG. Megint ők ember, megint ők, de miért? Hogy ők mindig? És high groundon voltak ember, high groundon voltak. Mi a szar? High groundon volt az a duo, és ugyanúgy leszették, megölték, és ennyi volt amúgy. Én nem értem. Nem értem, hogy tudnak ilyen jól játszani, komolyan mondom. Hogy? Ez nem tőlem laggos amúgy, hanem tőlük, what? Le is tették az elét, nagyon laggos volt a stream. Fokék, hogy állok, csak fokék meghaltak, az a baj. Fokék meghaltak, az a baj. Miért megnézzük amúgy a toppot? Várjuk srácok a második gémet, hogy kezdődjön el. Game 1 of the day, 7 overall of 12. Janice and Vidal, they start day 1, or rather game 1 of the day in first place. They end still holding that spot, Reese. So we kind of talked about this yesterday, that this is a duo that, like, it doesn't matter what circumstances. Foki meg Freemokkal játszik. Materials, weapons, things they don't have, doesn't matter. They still come out and win. And that's what's actually really impressive. Remember, they're in Greasy Grove, southwest of the map.
This is a full north zone, max distance for them. And when they were in the 5th zone there, they had almost capped materials. They somehow did what teams who drop in this location can't do, and that is manage your materials up until that 5th zone. And the best part about it for Giannis and Nem tudom, Zsobor, mi lett tovább. Nem vagyok téma vele. Pillanat chips, ja, most már fél is raktam, amúgy ne rákcsolják itt ennyit. Oké. GG védeléknek újra. Tényleg. Itt nem tudom, vagy nem volt nyerse most már a topnak, vagy nem tudom, hogy mi történt ott, amúgy szerintem nem volt már nyersük. Habár, ja, nem volt nyersük, szerintem. Oké, srácok. Zendék visszaestek top 2-ről top 3-ra. Oké. Vártok, nézzük meg, van. Hopp. Oké. Azt a rohadt. Védelék nagyon előre, nagyon elő vannak. Nagyon elő vannak védelék. Nagyon elő vannak. Not that far behind. If Adil and Janice aren't careful, man, they're ready and they will strike. It's a bit of a shame to see Jonesy Andy drop so far in that game as well. We saw a little bit of a one. Most meg kérdőbe a kocsiból nézem a live-ot. Jó utat nektek és érezzetek jól magatokat. Vigyázzatok majd az úton. Oké. Lássuk az egész topot. Nem mutatja meg az egész topot amúgy. Fakék nem tudom, hogy most már előre mentek, hátra mentek, hogy mi a helyzet fakékkal, nem tudom. Várom, hogy elkezdjen a következő game. Next game ott ír a 2.2 perc. Milyen chipset eszel? Tortillát ettem. Elsőttem volna, hogy Zendi el fog eddig jutni, én sem hittem amúgy. Én sem hittem. De GG nekik tényleg, hatalmas a GG. Rohadt játszik az ember. Vaderből meg Janisből amúgy pedig kinézted ezt. Őszintén, mert ők mindig jól teljesítenek amúgy. Mindig. Faki 40, Fakék 41-ek, mindjárt megnézzük amúgy, hogy mi. Amikor régen néztem Zendet, akkor közel nem volt ilyen jó. Azért jól játszott régebben is. Oké. Lássuk Fakit, hol van. Mutassátok a toppot. Yesterday doesn't matter. We need to kind of pop off today. Yeah, exactly, and that's a perfect example of that. They were kind of all over the place yesterday when it came to Tripper and Thomas HD, and it didn't work out that well for them in a couple of those games. However, there they've totally... Lájkot meg a feliratkozókba, srácok, csapassátok szépen, észre köszönöm. Még nem kezdődött el a következő game. That I do, of course. I'm gonna play a little game of what happens next. So if you little drop map here, we noticed that zone was a okay. Piel. Fakék nincs esély, de Fakék már nyertek úgy, így is pénzt nyernek, szóval. Nekik így is úgy is már nagyon nyertesek, mert tényleg ügyesek meg minden. Szóval, hogy bemegyünk a compete-be, Bémbára Bomb Session Leaderboard, kumulatív, és itt meglátjuk azt, hogy azt hiszem tegnap 46. helyen voltak, most már sajnos 48-ra hátra estek, oké, és 20 ponttal 48-ak lettek. A game-ük 13 percet maradtak életben, 0 kill-lel. De nézzük, hogy haltak meg amúgy. Hogyha persze... Ja, nem lehet mi. De lehet. Nézzük, ameddig elkezdődik a következő game, hogy haltak meg Fakiék. Nem voltunk nagyon ben a gameben, replaybe. Nem működött nagyon jól. Szóval nézzük meg most replaybe, hogy haltak meg. Nagyon kíváncsi vagyok rá, amúgy. Hamarosan 700 like. Megköszönöm nagyon szépen mindenkinek, hogyha megcsapatná még egyszer. Hogyha persze nem csapta meg. Szia Gamer Shot, szia Bence, hello mindenkinek. Fakéket nem dobta, de bedobta, csak sajnos meghaltak amúgy. Mindjárt megnézzük, hogy is haltak meg. Hát most már fog menni a replay, ha már eddig nem ment a live, legalább ez menjen. Őszintén. Szia Bennett Official, hello mindenkinek, köszönöm szépen bejöttél. Te is, szia Ice Blue Dragon. Fakéknak nulla pontosáson, hogy menni. Na, ez megint le fog blokkolni. Ja. Nem megy. Ez valami nagyon buggos amúgy jelenleg. Nem tudom, hogy miért nem megy. Szia Migi úr, köszönöm bejöttél. Oké, srácok. Megy és most a másik game. Vagy még nem megy, de még a lobbyban vannak, meg joinolnak be az emberek. Megvan a code. Replace, view streaming, beef, accept. Stumble guys, live mikor lesz lehetséges, hogy holnap? Kérlek, please menjél. Még lehet, hogy nem fog menni még 1-2 percig.
Rizmány fel Twitch-en, mit csinálják Twitch-en, papi? Mit tudják csinálni Twitch-en? Mit? Mit? Durva ez a két kisgyerek, hogy így tolják? Persze, hogy durva. Nagyon ügyesek ember, nagyon jól tolják. Nagyon jól tolják. Hát ez jó, ja, hát jó lesz amúgy. Jó. Még nem fog bedobni minket. Viszont viszont a game már megy. Már ide fogom rakni. Ennyi. Felköt meg is ölték, Noki. Megölték a duelt, mert Taysonek. What the fuck, srácok? Tayson már meg is halt, early. What? What is going on today? 2-0 What? in day 2 for Portasai X Squeeze. Total score 5-3 now. Kíváncsi lennék, hogyha Fokira rámegy a prezentátorra, vagy sem a bemutató, a kommentátor. Miközben a Forte-ba bepróbálok joinolni, de jelenleg még nem lehet. Még jelenleg nem lehet. And last game they were able to get out of their off-spawn engagement, but they got picked off later on during their rotate. Yeah, they had some struggles here, and it hasn't been Meghalt. comfortable things for that team. Kirt? At Butterbarn against Shizo. No, It's one of fucky. those things where you have to just handle the cards that you're dealt. You cannot afford to just sulk and give up. There are still plenty of opportunities for them to move up, and even if you aren't a team that's fighting or in contention for first place, there is plenty of money to be made. De miért? Placements. What do we have here though? That is not great for Annie. Easy pisztolya, easy kill. They've decided to Easy move kill. away from the Giannis. gas station near the middle Gracie of the map, Groove-ba. and instantly Ne már! they go down. Annie is not okay after that quick engagement. As now we switch back over to Janice. Bent van Buga nincs bent. Buga nem tud itt lenni bent. A kód az itt van amúgy. Az a baj fakéknak, hogy olyan helyre szállnak, ahol mások is mennek és kockáztatják az életüket. Most az egész, hogy itt majdnem mindenhol mennek amúgy az emberek, oké? És majdnem mindenhol mennek az emberek. Gondolom nem kaptak megint egy pontot semmi. GG, minti pickaxe-szel. Mi lett fuck you? Hát meghalt. Meghalt újra, nem hiszem el amúgy, de próbálom amúgy replayezni, de még nem megy a replay senkinek jelenleg. Hát ha most már jól fog működni is. Még nem működik. Faki hol live volt? Nem live volt papi, nem live volt sehol Faki. Nem tudom, hogy... Jó lehet, hogy mutassák Fakit is, hogy hal meg ősz. Srácok, ti láttatok, hogy halt meg Janis? Srácok, ti láttatok, hogy halt meg? Twitch-en streamelik Norbi. Nem streamelik, srácok, nem streamelik. Se Frimok, se Faki nem streamel. Nem streamel. Damn. Nem már. Mennyire ideges lehet most Janis amúgy? Mennyire ideges lehet most Janis? The poor sucker, then the first place poor sucker, not too poor at all. it's not great at all. Azt a kur. We'll see whether Destiny and Skydu now decide to Megjött a pizza. progress onto the deal because they know he's a Megjött a solo. pizza. De nem Faki meg Frimok, hanem más streamerek? Jaj, elhiszem, hogy más streamerek tudnak. És streamelik csak az egész, hogy más streamerek lehet, nem nézik Fakit, vagy... You know? De nem megy amúgy, csak bugos, őszintén. Csak bugos az egész replay amúgy. Szörnő a fésű. Szerintem kiestek Fakiek, kiestek. Koki Hoof streameli.
Ki az a Just koki around hú? the corner from them, Ziandi and Ki az a Joe koki hú? have decided to get involved in Twitch the TV. action. And they do have their eyes És on ők Ziandi, tudják spectatelni, very much aware of their position, and it looks like they're lining up a 3-2-1. spectatelik micsodát? That Skydin and Fakit Devin amúgy tudják no idea spectatelni, how vagy nem tudják they spectatelni. take the shots, though, is the question. All about the timing. Jelenleg nem látok semmit nála, szóval On the same beat as your nem spectatelni jelenleg. You can do the most amount of damage as quickly as possible. Will they do it? We'll have to find out later. As Jackson and Vico in the tilted towers, this is a duo that's been dropping south side Nem tilted. nem Mr. Savage Hen, they're north side tilted, but they do get into some engagement sometimes, especially if either Mr. Savage or Hen land first. ezt remélem gondolom meghalt és ennyi. Medium to long range and take some Jó, shots. lássuk srácok, a második gémet ki fogja megnyerni. Hát most már szerintem nem James, nem Janizék, nem védel, 100%. Start of the match, but Szerintem a fésük, ezt szépen bejöttél. just trying to get his medal up. And rightfully so, right? It's going to be one of the keys of having a successful early game. One of the keys to having a good drop spot, right? Or picking a good drop spot. Picking a place where you have easy access to a lot of metal and fast. Trippin and Thomas clearly had plenty of access to metal, right? Max some materials there. Nekem most jó a replay, lol? Nekem nem megy, nem megy. Brave Cave is very good for metal. Mármint. The deal. Védel még mindig ott van amúgy. Now, in a situation that Megpróbálom még egyszer amúgy közben, de nem hiszem, hogy jól fog menni. Mert nem ment még az első se, szóval. Maybe he's ready for it. Look, the way Vidal's been hitting shots this weekend, I wouldn't, bet against him in a 2v1 situation, but it certainly is a risky fight to take. Typically, you see players just avoiding the team. Duo that they vs. need to deal with, looking to get the reboot card, and then És rámegy a stepping away. duóra. He is actively trying Védel to annyira. win this battle. And the edit comes through. The player going dangerously close to Vidal, but Vidal's ready. He's got his edits quick. His shot. Azt a törte. That's one crack. Two players. He wants to knock one of them, make it an even fight. And so far, Vidal. Na, nem megy a spectate nekem amúgy. Eskü nem megy, nem megy. Mindig leblokkol 9 másodpercnél. Max, itt hagyom és lássa, hogy mi történik. Hogyha nem csinálok semmit. Lehet kell várni picit, ki tudja. Védel. Meghalt védel. Nem volt mit csinálni. Duo ellen. Elég nehéz neki. Elég nehéz neki, srácok. Ott volt Zendi amúgy, csak most már váltották amúgy a screen. Okay. 3 duo. 4. Vidal az öletül játszik, de duo ellen azért nehézkés, hát azért duo ellen szerintem mindenkinek nehézkés. Tudjuk, hogy jól játszik, de azért. Simacsi, köszi szépen bejött, mi újság veled, papi? Mi újság veled? What's up? Nem működik amúgy a replay. Pokik hányadikok? Hát most már megint vissza fognak esni. Most már megint vissza fognak esni sajnos. Szia Alex Harkai, köszönöm bejöttél. Közben megpróbálom én is nézni, de live-ba, mármint live, hát. De nem. of course, a team who very much impressed yesterday, and I know they've been putting in a lot of work in that time in between. Ott megállt a stream. Lyuk. Azt tudjuk meg megnézni, úgy szerintem, hogy. És ennek fakék 44-ek, vagyis nem. Most beléptem Fortnite-be, ezzel jó volt a kód, de aval próbálom én is, papi. 48-ok jelenleg amúgy. És 48-ok. Nagyon early-ben haltak meg, az a baj. Jesus, mennyien vannak ember. Jesus, mennyien vannak. Faki kivel van, Frimokkal van Faki, egy ukrán. Szerintem mindenki Superhero skinne van. Hát azért nem igazán, ne. Ott volt az FNC-es pick, ezt láttatok ember? Damn, Mr. Savage. Mr. Savage. Sokan körülkívül vannak? Még vannak? Ja. Travis Scott. Very nice, very nice. Rough scenes. I'm sure they would have been betting on themselves to get a back-to-back victory royale, but in any case, they can just maybe pick up a couple in games to come. For Aiden and Hardfan, we saw their struggles last game. Will it be more of the same? Banyak nearby, not just on the map, but actually in the standings as well. 25th and 27th right by each other.
Nem szuperül meg gumbiból. Faki rosszul droppolt? Take a replay though. See how hard find an AD. Elég szomorú őszintén. That's what we like to see. A good 3-2-1, perfect timing from both ADN and hard find. Neked tetszik a skatepark reality pack? Hát elég jó, az a szétdobodos, nem tán? Elég jó, ja. Nem a legjobb, de elég jó, elég jó. Miniminer talked about this in the last match. They're all about positioning early and finding those tags on that ridge by tilted towers, that hill. And it might have looks like második game az a baj, srácok, hogy két game már elrepültem úgy mellettünk, és fakék nem teljesítettek sehogy sem még jelenleg. This is very bad. Mit lehet csinálni ezzel a kóddal? Mert ezt Norbert mondja, nem tudom mikor ezt Norbert mondja. A kóddal be lehet írnom, hogy a karrierbe spectatelni, de nem működik amúgy, nem működik. Legalábbis nekem nem működik. Igen, tudom, hogy fakék meghaltak. Kinek szurkolsz fakékon kívül amúgy? Nem nagyon van kinek szurkolok fakékon kívül, amit... I do indeed. Now, Joe and ZND, when they get a home zone like this, they're really good at getting to the dead side of the zone. We can see them using the wrist really well to go all the way over to the sort of Greasy Grove area. And unfortunately for them, they try to go for a little 3-2-1, and we caught up on this. Én nekik streamelek én is. Szurkolok és ennyi. Senki másnak. From Joe, unfortunately, but they do manage to recuperate some of those tags later on, which is absolutely vital, because when you're playing this less congested... Fognak majd Zendinek szurkolok, nem vagy Zendinek, tényleg jó, hogy mondod, Zendi, tényleg Zendi. Mert, na, ő is azért közel van hozzánk, Román. Elég ügyes kis gyerek ő is. Most már. Tényleg, ügyes ő is. Nagyon ügyes. Ustream, ez a duo volt az előtti gameben a második helyen amúgy. A védelek ellen, csak sajnos meghaltak. Most pedig 100% lesz most már védelek ellen, mert meghaltak védelek. Most szerinted ki játszik jobban, Faki vagy Zeki? Szerintem Faki amúgy. Szerintem. Nem megy amúgy a spectate. Nem megy a spectate. Az ősbik ezek a helyek, nagyon le vagyok maradva. Hát chapter 3, papi. Chapter 3. Köszönöm szépen, mennyi game lesz? 6 összesen, még van 4 ezen kívül. Ki fog nyerni szerinted? Védelék szerintem. Top 1 védelék fogják nyerni szerintem. Ugyanúgy. Elég jó játszik, elég ügyesek szóval. Reigns Pablo-t fókuszalik nagyon. Az egész duót. Route did they take the correct one to get to zone as they're 252 below. They want this congestion, they want the option to do these tags, but Csak egy utolsó szízen játszottam utoljára? Hát le vagy maradva egy picit. Le vagy maradva egy picit. Egy picit nagyon. Idegesítem úgy, hogy nem ment a replay. Nagyon idegesítem, hogy nem ment a replay, és lássuk, hogy fekik, hogyan halt meg ilyesmik. 300 down below on Surge. They've not done any damage. That's so much down below. Nem tudom, Marcel. Shot down below now, Vico as well, but he hit his shots. Looked like he almost even got a knock there. Kell még egy kis damage. Kell még egy kis damage amúgy. It looked dangerous, but you need to make those trades. It's okay to lose your shield. It's okay to lose your HP. Ha még jó lesz, nem tudom. Jöjjt fel, kösz szépen. De TikTok. Ezer like. Simán az embereknek, szóval csapassátok szét a like-bot. Pablo looking to get in and to no avail. Queasy and Vina will happily take those two limbs. Two of the easiest ones they'll get all day. For Joe and Belusi, it's not looking good at all. They did have a position. Boxed up on a nice little ridge. Easy. Had the vision, but it wasn't enough. For a Easy. team that was in the top 10, to go down to Surge like that, 2 games in a row, not a good start to Car. Not a good look. Not good looks at all. Mikor fogsz itt játszani? They're hitting good shots. 110 above. Én soha, többi valószínű. Én többi valószínű soha. Mr. Savage and Hen
Szóval persze, hogy vagy már jó rég nem láttalak. Szia, Gringo Marti. Ezt nem láttam, mert nem voltál itt? Gringo. Mit csinálsz? Mi újság veled? Jól vagyok. Nem te is jól vagy amúgy. Meddig lettek Faki az előzőben? Tegnap esti verseny 46-ok lettek. Most már visszaestek 48-ra. Lehetséges, hogy 49-re is vissza fognak esni most már. Mert megöltek megint Oxford. De kiderül amúgy. Még van 4 game ezeken kívül. És reméljük, hogy abban 4 game-ben legalább 2 top 3-at. Legalább 2 top 3 és GG. Komolyan. Norbi, én meta vagy a legjobb? Malibuka is rohadt jó játék. Van elég nyersanyagjuk, látom. Nagyon sok nyersanyagjuk van. What it's all about. And for Merstash and Malibuka, they've been doing more than that. From the solo clutches to the consistency of this duo, currently in the second place spot. Now, with Janice and Vendil out of the match. Mennyi pénzt kap az 50. hely? Az 50. hely $1500 kap a duo. Stumble Small Plus. Nem fuck, és sajnos nem él. Azt szerettem megkínálni, ezt tessék. For Thomas and Trippin, they've certainly been mounting a comeback. It's been very, very good to see the uphill battle they faced. $1500 azért már van, persze. Az egész, hogyha bekerülnek a top 45-be, szóval a top 45 az nem is olyan sok. Top 50, top 45-re. Top 50-ből top 45 ez szerintem nem olyan nehéz. Nekik, persze. Ott már 3000, szóval dupla annyi. From a rough start to what could be a strong finish from Thomas and Túl fogja spelelni, ja. The light is shining bright for this duo. And Mr. Savage and Faki miért nincs? Without a hen. Faki előtt már meghalt sajnos. He's gonna have to make something happen. $1500 az kevés pénz? Hidd hogy nem kevés pénz annak, aki úgy fogja fel, hogy egy játékból keresett annyi pénzt amúgy, egy versenyből. És egy fiatal. Oké, szóval fiatal. No, a Face nem tudom, hogy Chris még innen fog ezt streamelni, nem tudom. Tényleg nem tudom, hogy mit csinál. Szerintem fog. Szerintem fog. Meg fog ünnepelni azt, hogy egy éve nem streamelt, és pont egy év után tér vissza. Remélem, én nagyon remélem. Még az első hely $300,000. 150 millió forint. Oh, nice, Gingo. Remélem, jól érezted magad amúgy. Egy nap alatt $1500 azért nem kevés. Az egész nem egy nap alatt, mert szerintem nem egy napot kell ott számolni. Faki sem egy napja játszik csak Fortnite-ot, hanem már rég gyakorol, és rég játszik, és rengeteg órát fektetettem úgy a Fortnite-ba, szóval. Hogy tetszik lenni ma este, szia Ákos, jól? Nagyon jól, tényleg. Nagyon jól. Kicsit elkeserít Faki amúgy, hogy nem teljesít valami jól őszintén. Let's see how he actually got these eliminations, right? Because it's no easy feat. It was Nebs and Marine who he found. And yeah, he made a quick work of those two. Solvés duo, easy kill. Easy kill. Norbi, te nyertél már pénzt Fortnite-on. Én versenyből nem nyertem semmi pénzt. Shields literally don't have any spare shields at all, so let's see what they can actually do. Milyen pizzát teszel? Mindenes. Maybe stronger teams. Stronger teams like Joe and Ziandi here. Or Queasy and Veno. Or Queasy and Veno. 4 elims on the board for this duo. You can see the quickness. They're feeling excited. This match Ákos Gaming. Okay, nagyon jól, sajnos. They want to make something happen. We know how much they like staying up top, reaching for the stars, and if they're able to pull the zone, even if they don't pull it, pretty confident that this could be their match. This has to be a game where they hold on to height and get a bunch of limbs along. Red Hull majd várnak. I've seen them trying to take it so many different times and struggling to hold on with it, that be running out of mats, maybe lacking a bit of concentration and having it taken from them. Danny, nice. It can't happen again. This has to be the game for them. There won't be many people
too eager to take it off of him. For Kylie and for Strokey, we saw them have a really nice game where they almost were able to win out the whole thing, come in second place. But with what they're working with in terms of materials, it'll be very hard to replicate that kind of a performance. It will just be down to what they can do with their shotguns. I also saw on the feed, Mr. Savage, playing as a solo, picked up an elimination. It could be what he needed from being below on Storm Surge, not even in zone. Lesz pizza sorsolás. Forwards, but for DKS to sip those, they're looking great as well. Armored wall. Hát de valaki játszik a kontroller az offensive-sen? És szerintem igen az 50-ből. Löfen duóból, szóval szerintem igen. Szia Bali vagyok, ezt már bejöttél. Ha nagyon fókuszálik. Nagyon. Jó, ez nem jó. Ez nem jó. Ez nem jó. Messi Hellfire. Egy csomó nyersit elveszít. Ennyi. Nulla nyersi. Nulla nyersi. Beugrott oda. Nem volt mit csinálni. Nem volt mit csinálni. Mindenki sprayelte. Mindenki sprayelte. Azt rohadt, mi van ott, srácok? Mi a szar? Mr. Savage. A patikat ezt jártam, hello mindenkinek. Lehetne amúgy több esti live? Lehetne. Lehetne több horror livestream is este. Ott van az egész hangyaboly? Hangyaboly! Szerinted Mr. Savage mennyire lesz? Top 15. Nem fog bekerülni szerintem a top 10-be Mr. Savage. Ennyit tudok mondani. Szerintem nem lesz top 10 Mr. Savage. És top 1 szerintem védelék lesznek. Tippem szerint. Folkiékat még mindig azt mondom, hogy ők be tudnak még kerülni szerintem a top 35. Szerintem meg tudják csinálni. Nem tudom. Szerintem egy top 35, top 40. Csak te nem lesznek utolsók ember. Megérdemelnek többet. Folkiék 48 most. Lehet, hogy visszafogás 49-re amúgy, mert meghalt. And he just has to make use of this med mist. The zone actually pulling back will be a saving grace for Pink. But at the end of the day, it is looking Zandy, újra ugyanitt. Solo, ahogy látom. Okay. Oh! Oh! Oké. Harmadik helyen vannak Zandyek, amúgy jelenleg. Úgy látjuk. High groundon van. Oké, Ryzen 8-on amúgy nem a high groundon, viszont ott van alattuk. Ryzen 8-nok is rohadtul játszanak amúgy, szóval. Wave, yikes. Bititka majátosabból nem nagyon tetszik semmi amúgy. Falkék 48. Falkék 48. Ő nyert még egy kis időt. Bencel Twitch-en vagy a YouTube-on a Fortnite-os oldal streameli. PXTK nem nagyon játszok most már RP-t amúgy sajnos. 17 éves Faki. Nice. Nice, egy kill. Szép. Megölte, ne. Megkapta vagy a killt? Nem kapta meg a killt, mert ott van még nokkos. Malibuka, nice. Be fog jutni vajon? Leestek high groundról. Norraylék meg Ryzen 9-on. Fighterok a high groundért. Oly! Tudna meg fog halni, szerintem meg fogják ölni. 100%, gyere, please. Nem. Nem jöttek fel utána, pedig nagyon-nagyon lovas volt. Buga srácok nem játszik, mert Buga nem európai szerveren van. Buga NA Eastern. Oké. Top 3 szitu amúgy. Top 3 szitu. Norrayli. Ugyanúgy itt van még. Ryzen is itt van még. Top 3 szitu, 6 ember. Él 3. Duo. Itt lesz Skydeonnak nincs már nyersie. Norraylinek is nyersie amúgy szerintem azért. Norrayli meghalt sajnos. Ryzen is meghalt. Ryzen meg Norrayli nem teljesít valami jól amúgy szerintem. A mostani versenyre GG, és megnyerték Quiziék. GG 209 ponttal, szerintem elvették amúgy az első helyet szerintem.
Szerintem elvették amúgy srácok az első helyet. GG. GG Quizy, GG. Nagy lézert kapott, amúgy az fura amúgy, hogy NorbertYTB meg Ryzen nem teljesítnek olyan jól mostanság amúgy, és nem teljesített nagyon jól amúgy az egész mostani FNCS-en. Nem tudom, hogy miért, nem tudom, hogy. Lássuk srácok. Várj csak, nézzük meg a Fortnite-ba a leaderboardot. El van details, session leaderboard. Kumulatív. Oké. Malibuka az első hely, srácok, elvette, szóval védelék már kiestek. Vártok, mert mutatom nektek is amúgy. Mutatom nektek is. Bim bada bum. Pillanat. Jutoljam le itt ezt. Szóval. Védelék srácok leestek. Janis meg Véder leesett amúgy az első helyről. 2 ponttal Malibuka és Bérstás hát utolérte úgymond. Zendi második helyről tegnap este leesett az 5-re sajnos, de nekik még nagyon sok esélyük van. Quizyék, akik megnyerték most a game-et, harmadik helyre felpusolták magukat, nagyon jó, nagyon GG. Fakiék sajnos 48. helyről early game-be meghaltak. Leestek srácok a 49. helyre. Oké, és 49. hely, Faki. Mit csinálnak fakiék vajon? Hogy haltak meg vajon? Megy most a replay vagy nem megy? Lehetséges, hogy még most sem megy, de gyere próbáljuk meg amúgy. Gyere próbáljuk meg, miért nem? Srácok, like-olt meg a feliratkozóba, csapassátok szét, még elkezdik a harmadik game. Nagyon nehéz megköszönném amúgy. Lementetér, elfogadlak majd mindjárt, jó? Like-olt meg a feliratkozóba, legyen meg srácok. Nagyon szépen megköszönném, tényleg. Arra vagyok kíváncsi, hogy ha nem klikkelek semmit és ha várok, akkor is bevágol amúgy ez a spectate, vagy nem? Szia Tóth Kristóf, köszönöm bejöttél te is újra. Nagyon kíváncsi vagyok. Fogsz ma játszani? Ma csak nézzünk. FNCS-t, a legnagyobb versenyt, legnagyobb Fortnite-est, a legnagyobb nyeremény. Fakiéknak hány pontja van? 20 pont, hogyha jól láttam, és 18 az utolsónak. És 9 másodperc meg leblokkolt, tessék. Leblokkolt, ennyi. Amúgy tudjátok, hogy miért lehet? Várj, nem, azt hiszem tudom, hogy miért blokkol srácok. What the fuck? Tudom, hogy miért blokkol lehet. Lehet, hogy tudja, fel van véve a grafika és spectate-en, meg nehezen tölt be, maybe, vagy love. 3D resolution 100% legyen. Love, apply. És meg ezt is kiveszem. Habár. Ja. Mindegy. Lássuk így, career, replay. Nem karrier, hanem compete. Lássuk, hogyha megy most amúgy. Úgyis még elkezdődik a harmadik game. Van időnk amúgy. Nekem a replay max grafikán is betölt. Nekem valamiért nem tölt be most, és láttam, hogy nagyon nehezen tölti be azokat a füveket, meg minden is. Lássam, hogy ha azért. De kétlem amúgy, hogy miért. Kétlem, hogy azért. Star Guys holnap lesz szerintem live-olva délután. Kíváncsi vagyok, hogy leszek, hogyha most túl sokan nézik a replayt. Ja, tudom, az is igaz, mert úgy láttam, hogy a Family Cup-on sem működik, a Trovon. Ő sem tudtak belépni replaybe sajnos, szóval elég kaki így őszintén, elég kaki így. De persze Fortnite multimilliárdos cég, ez van, ezt kell szeretni. Dani, köszönöm szépen, én is úgy gondolom, köszönöm szépen. Ha meg lenne az a 800 like, akkor másképp is állnánk hozzá az egészhez. Jöjjt fel, kösz szépen, még itt van a pizza mellettem, de holnap horror esetleg meglátjuk. Szia Csabiga. Csabiga. Most nagyon kíváncsi vagyok, hogyha betölted, de megint 9 másodpercnél leblokkol, nézzük meg, na ennyi. Én nem értem, hogy mi a szarít. Valakinek valami tippe van, srácok, vagy nem? Szia Hassán, köszönöm bejöttél. Így hagyom és lássam, hogy beelindul-e vagy sem. Addig nézem, hogyha Xbox-on belépek replaybe és kikrasel a game. Nem tudom, hogy miért. Tényleg nem tudom, hogy miért. Fortnite stuck in stream replay at 9 seconds. Lássuk, jön valamit a Google, vagy nem? Nem. Végre! Na, Faki! Lássuk, hogy halt meg amúgy. Tudom, hogy Oszpal halt meg, stb. Lássuk, hogy hogyan halt meg amúgy. Na jó, most már fog működni amúgy, srácok. Most már fog működni. A következő, és tudjuk, hogy kell várni csak egy picit, és ennyi. Kell várni csak egy picit, és aztán fog működni. Faki 13. Itt van. Gameplay.
Jó. Gameplay. Faki? Faki? Nem fogok most megint letekerni a csomó térképen. Amíg elkezdik a harmadik game, srácok, csak lássuk, hogy. Hogy halt meg Oszpor amúgy most? Úgyis van még időnk, még elkezdjük a másik game. Nem fogjuk megkapni, vagy miatt? Vagy elmentem már. Vagy... Faki. Faki már meghalt rég. Tudjuk, papi, tudjuk, hogy meghalt. Láttuk a game-et a Twitch-en. Láttuk. Az egész, hogy kíváncsi vagyok, hogy halt meg az előző game-be. Oké, és arra vagyok kíváncsi csak. Oké, és csak arra vagyok kíváncsi. Szóval a fához landoltak amúgy, relatív fal. Nem tudom, hogy ez a drop helyük mindig ez volt, vagy mindig ez a drop helyük, nem tudom. Nem láttam még eddig. Hogy hol landoltak, sajnos nem kaptuk még el eddig. Ez ilyen bugos, az mindig? Oké, és szóval ez fix. És ez a replay, ez ilyen bugos mindig, vagy mi történik most amúgy? Jó. Mi ez? Jó, bugos, jó, bugos, jó, bugos, jó. Yeah. We're in day 2. These are the last moments of the FNCS. There's not many more opportunities for you to start rising in the standings. You have to start making it count now. And if you are one of the teams that harmadik game, is srácok. very high up and you like where you're currently sitting, you can't Harmadik game. afford to mess up. There are such fine margins on this stage, and we're seeing that players slipping up just the tiniest of a bit, and it's costing. Littlest mistake can be devastating. Oké, és lementem. On the leaderboard, but it's all about Lássátok a harmadik game-et. you know, wiping it out of your mind, keeping the mentality at an all-time high, because that is what is very important in these long tournaments. You have to be able to go to bed, wake up, and stay at the top. Keep playing to the best of your ability. You heard the beep beep, the bus is ready, the players, they're dropping. We have game number 9 on the way. A chance for all of these players to make a change. Into all of the off-spawn battles. Azt a rohadt. Let us know who you think is going to win off-spawn. Oké. Who you're supporting. No ready. Janis Vader. Who you think will leave today with the axe of Nézzük bal oldalt fent. They are looking to take. Hogyha meg fog-e halni Faki, vagy sem. Nagyon szépen megköszönnék, ha nem halna meg. A lot of damage being dealt actually. Ooh, it looked like Őszintén. Köszönöm a feliratkozást. one shot away, and that would have been the end of a deal. Not completely. But Mali for Buka, Falcon Tayson. Oh. This is it once again, but Tayson is unable to pick Ne. up his weapon, and so does Ne. losing the 50-50 and going down in less than a millisecond. 3 games in a row, Xweez and Podesite have won here off spawn. This is Oké, még nem halt meg. Még nem halt meg. Még nem halt meg. Jó, fészítek amúgy, ahogy mondta a kommentátor is, szóval. Ha jól láttam, Faki még nem halt meg, nem? Please, ne halj meg, Faki még. Please. Go top 10. Zendi megölt Destrut. Nice. Nice, nagyon jó. Destru amúgy rohadt jól játszik. Zendi GG. Mi az állás? Hát elég szaros az állás őszintén. Jó, halnak meg az emberek, viszont Faki még életben van. Nagyon jó. Nagyon-nagyon jó. Give me déjà vu. They were looking so strong. Hogy Fakinak az erőt? Mindent bele. Mindent. Oké, Mali Buka, ők az elsők amúgy. Snazy meghalt, látom bal oldalt fent. Oké. GG.
Próbálok közben bemenni a replaybe, de sajnos még nem engedi be jelenleg. Sneezy-t megölték minden este most már. Faki még mindig él, nagyon jó. Faki még mindig él. Okés. Az most már egy kis fejlődés amúgy. Az egy kis fejlődés. Good on us, nice. 200 pont a lők is. Nagyon-nagyon jó. Úgy közben, amit hallottok a backgroundba, hogy mind loadolok azért, mert bemegyek a replaybe és mindig dob ki jelenleg még nem enged be senkit. Szóval az hallatszik. Okés. Egyedül vannak itt? Ja, nem is szóló. Aha. What? Oké, és Vortexék újra. Srácok. Vortex! Faki ellen! Faki meghalt. Fakit megölték. High Chris megölte Fakit is. Meg Freemokot is. És egyfolytában Vortexék ember. Egyfolytában! Egyfolytában! Bro. It's a duo that's been battling for a while, but let's see what happened at the Coney Crossroads. You mentioned it on the feed. There's Andalex. He gets hogy lesprayelte. by art skill with that Stinger SMG. Absolutely laser. Wave Janis. Wave Jani. Igen, 6 game van ma amúgy, 6 game van ma. Sajnos 3-0 ponttal. Még van 3 game-ük amúgy. Hát ha jobb lesz, hát ha jobb lesz. Hát ha jobb lesz. Ez most replay? Nem, ez nem replay amúgy. Ez stream. Ez stream, de most, hogy meghalt Faki amúgy, meg tudjuk nézni mi is replaybe direkt, hogy hát mondjuk megnéztük, hogy halt meg, tudjuk, hogy halt meg Faki. Oké, és láttuk, hogy halt meg Faki sajnos. De megnézzük replaybe is. Hol van? Még nem jött be a gamebe, vagy? Ja, még csak most loadolnak be. De nem már, Faki, miért? Miért? És miért mindig Vortexék, ember? Miért mindig Vortexék? Ők landolnak egy fest oda arra a helyre? Hol vannak embermáfakék? Elmentem mellettük és nem látom, esküszöm. Itt van Faki 13, jó. Gameplay, stop. Stop! És megint nem látom, ember. Vagy elmegyek mellette. Mindig és mindig. De miért halt meg megint? Miért ennyire szerencsétlen a helyzetük amúgy? És erre miért nem tudok rávenni? Mi a szarért nem tudok rávenni erre? Mi a szarért nem tudok rávenni Fakira? What the fuck? What the fuck, bro? Ezeket engedni miért? Jó. Jó. Tudjuk, oké, és tudjuk. A chaten írja, hogy meghalt Faki. Tudjuk, hogy meghalt. Tudjuk, hogy meghalt. Tudjuk. Láttuk. Streamen. Kíváncsi vagyok, hogy elejétől fogva amúgy, hogy játszottak őszintén. Persze, hogyha menne a replay. Szia, Noel Szabó. De már lőttek rájuk. Vett pisztolyt. Jó. Medkit. Nice. Chuck splash.
Faki nem streamel. Big Shield. Nagyon jó. De már jöttek rá. Amúgy már jöttek rá, az a baj. Itt vannak már rajta. Úgy ezt a medkitet be lehetett volna tolni szerintem. Őszintén. Na gamer, most egyszer nézzük, amúgy, de majd befrendelek. Remélem fogják visszahozzák, én is nagyon remélem. Még van 3 game-ük, oké? És még van 3 game-ük. Hú, 80, szép. És? Nagyon laggos ember, nagyon laggos. Ez a replay. Oké. Egy picit előrébb lássuk, hogy amikor meghaltak amúgy. Újra mondom. 20 pontjuk van, igen. Újra mondom, láttuk amúgy, hogy meghaltak a streambe. Pont live-olták őket. Pont videózták. Amúgy. Csak nem láttuk előről. Nem láttuk elejétől fogva amúgy, hogy történt ez az egész. Hogy jutott Faki például fel High Groundra, és hogy ölte meg az egyetlen egy ember Fakit is, meg a duóját is amúgy. Szóval... Maradtak volna ott abban a barlamban? De az egész, hogy lehet, hogy itt volt valami stressz azután, tudod? Nem kellett volna beletekerni amúgy, srácok, szerintem. Ja, megint bebuggolt. Jó. Fortnite! Fortnite? Most mondok semmit, multimilliárdos szaros cég. Jó. Live-ot? Úgy live nézzük? Ja. Live-ot nézzük, jó. Elvileg Fakiék feladták? Ne. Ne. It's difficult. It's what you need to do, though. Nah. It's easier said than done. But for Deceptos and DKS, being in the top 10, they could maintain a bit of consistency throughout these next matches. They could bump themselves up significantly. But for now, adják be szerintem amúgy. they seem to be playing it by the books, trying to get a bit of damage. DKS and Deceptos currently in the top 10. Hülyesség lenne. Hülyesség lenne, ha feladnák szerintem. Őszintén. One of the games in day one. It hasn't quite been that easy of a road for them. Queasy and Vino haven't had the easiest of roads, but certainly looking on the up. Még van holnap is 6 meccs, nem, Samsi, ez utolsó. Ez utolsó nap. 100% hülyeség lenne, hogyha feladnák amúgy, de nem hiszem, hogy feladja. Nem tudom, hülyeség lenne, nagy hülyeség lenne feladni, mert ki tudja, mindig lehet valami jó. Oké, szóval... Quiszik nyerték meg amúgy az előbb. Joniszék a második helyen vannak, 237 ponttal. Elég szar amúgy a... lurking. He of course benefits from this by getting those chug splashes as well. But this is something that we noticed because I thought it was absolutely hilarious. He's really careful because look, he doesn't want that to happen again. He wants to stay alive, he wants to do well, and he wants to... Bocsi, nem tudom beszélni. Hedik helyen van a Fakét, 49 jelenleg, de lehet, hogy visszamentek az 50-re. Az a baj, az a baj. Nem tudják az early game-et túlélni sajnos. Legalábbis most. Luckily, they still have so many points that they're up top on the leaderboard. It hasn't impacted them as heavily as it could have. Damage, nice. And Podosai continue to find those shots after coming out on top 3 times in a row. Nem adják fel, ne is adják fel amúgy. Ne is adják fel, szerintem hogy hülyeség lenne. Szerintem. Itt elég Podosai, hogy elég jó lootja van amúgy az embernek. These guys are sort of put into a hybrid chamber together. It's like a pocket dimension, right? They're just separate from the rest of the lobby, just constantly battling out at each other.
towards the north of Loot Lake. But for the Siptos and DKS, from the tranquility earlier on, to now the aggression, the fire within these two players. Láttam. They continue. Láttam G2 Zone amúgy. Az előbb is HyperX HyperX vette meg mind a kettőt amúgy. Hogyha egyszer legalább egyszer megölnék ember. Ha legalább egyszer túlélnék az early game-et. Lenne egy early lootjuk és bemennének a körbe. Ott van Zandy meg Joe FN. Ajajajajaj. Harmadik helyen vannak. Akkor szerintem már jobban lennének ők és jobban teljesítenének a minden. Egyszer mennének másik helyre amúgy, de az nem attól függ, most hogy nekik az a helyük, akkor az a helyük, ez van. Nem olyan könnyű változtatni helyet, főleg nem úgy, hogy már megszoktad azt a helyet. Okés. És a FNCS-ben kb. Minden hely, minden helyen már lootol valaki, már a másik hely, már a másik dóhely, más stb. Szóval mindenkinek megvan a hely amúgy. És nincs egy üres hely, amit te mondod, hogy na most te oda landasz és ennyi, az biztos üres lesz és ennyi, meg vagyok loottal. Az túl könnyű lenne. Oké? Túl könnyű lenne. Miért ez streamel Faki? Túl nagy verseny szerintem, hogy nem streamel kb. Senki amúgy, szóval azt senki nem, hogy kb. Azt senki nem streamel, aki játszik ezen a versenyen. Ő is kaptak pénzt már, ezért megértem, mondjuk nem sokat, de kb. 300 000 forintot kaptak fenket. Persze. Ja, igen, persze megért, hogy ne. Sőt, már egy hatalmas GG nekik, mert ideig eljutottak, szóval. Fokék hogy állnak? 49. helyen. Van gated, igen, van gated. Zandy megint rámegy a kire. Elég agresszíven játszik ember Zandy. Rohadt agresszíven játszik Zandy. Joe and Zandy are two very difficult players to fight. Ó, tört. Exactly why they just come at you from different sides and they make things so hard. GG. Lovos Zandy, ne. They need to be careful because there's a team chasing their tail. Nice. Zandyben van induló, ja, Zandy rohadt jól játszik amúgy. Zandyék rohadt jól játszanak amúgy, nagyon ügyesek amúgy. Az ő agresszíven bízik magában. Zandy egyfolytában agresszív, szóval ő... Neki az van a szerencsé, hogy ő már a cash capokon is annyira agresszív volt, hogy rohadt. Szóval sokszor több killje volt, mint az elsőnek, aki megnyerte a cash capot. Tényleg Zandy nagyon agresszíven játszik, avval volt szerencsé, szerintem úgy tanult meg játszani, és most is avval van szerencsé, mert nem várja senki el. Egy ilyen komoly verseny, ilyen nagy verseny, hogy te ennyire agresszív legyél, szóval szerintem GG. Ügyes, nagyon ügyes. Zendék hányadik a harmadikak jelenleg, és másodikkal végezték a tegnap estén. White HP-juk van-e? Nincs White HP-juk. Shit! Ajajaj. Szerintem már ő is mennek előre, Fakék, akkor nagyon jól teljesítettek. Persze. Azt tudod, mekkora tornyot építettek azokat. Mekkora high groundot építettek. GG. Damage az meglett. Bár nem, még 36, még mindig kevés. Mindig 51. 121 teli. Nice. Jó vannak most már. 286. GG. Megvan a damage. Nagyon szép. Fakék után Zendéknek szurkolok ki, én is mondja őszintén. De kb. Ennyi. Oké, rivávolják. Very nice. Vortex. No really. Nem full white HP és az a baj. Ne, no really amúgy nem teljesítenek jól amúgy. Egyáltalán szerintem most jelenleg. Te játszottál? Én itt nem fogok játszani soha büdös életben, nem vagyok annyira jó. 1 HP bevi, what? Vortex 32 és 26 shield-el. Nők full shieldet be tudja nyomni. Van bandages is nagyon jó. Csak jön a kör, amúgy az a baj, jön a kör, nem fogja be tudni nyomni a bandages-t. Kéne menjenek a körbe.
They have to figure out the rotate. The zone is closing. Mikor kezdik fakiek meccse? Amikor mindenkié. Még egyszer ezt le kell játszják. Amúgy nem tudom, hogy én live nézem, meg én is nézem, várj, refresh-en már. Azt hiszem live. Azt hiszem, hogy ez live. Ja, live. Live. Csak azt hittem, hogy előrébb ment, hogy amikor néztük a ingame spectate-et. Oké, és Wave Janis, akik második helyen vannak. Vagy első? Átmentek első helyre vajon? Úgy látom, hogy elsőt írott a nevük mellettem, hogy lehet, hogy átvették első helyre, és Quizzy meghaltak amúgy, vagy nem tudom, hogy hol van a Quizzyek, nem láttam Quizzyeket még. Lehetett DR most egyszer, srácok, nézzük verseny, nem frendelek senkit tényleg. Majd amikor csilles lesz a helyzet, mikor majd lesz Fortiline, befrendelek mindenkit, igen. Fakéknak egy jó meccset kell mennünk? Szerintem is amúgy. Look at this. This is gonna be such a key game for them. They have a chance to really start to build a gap if Janice and Video can't hold on. Both of these teams neck and neck right now. Tied on the leaderboard for first place. Both of these duos beside each other on the map. This is so dangerous. If they take an engagement, and it looks like they're gonna do so, Merstash, he's found Vidil. Vidil is low on shield, but they do not want to take. Nem kell feladniuk amúgy. Már a top 45-ben, ha bejutnak, akkor már megint dupla annyi pénzt kaptak, mint most, szóval. Budaság benne. Everything they need to do a bit of damage as now the players continuing to make their way to zone. Janice and Vidil finding a nice route, using their opponent's builds, using the natural mobility for cover with still 82 builds. They're looking strong. If those two teams would have fought there, that would have been monumental. It would be possibly a tournament-deciding fight with the way things have been going down. Ha félképpen nem 21 kilós gémet, akkor talán csak 45 kell nekik amúgy. Hány pont? Mindjárt megnézzük amúgy. 45 kell ember, 5 hely előtt. 5 hely és dupla annyi pénz, mi most. 5 hely. Sandy meghalt 3 kill-el. Joe meg első. És ő egyedül maradt. But it's going to be real hard, especially in this zone of all these players positioned how they are. Queasy and Vino. I'm excited to see if they're able to pull something off up above in the clouds again. But to get there, the end game has to begin in 5th zone already. First zone. Asta. Backhole van fent Paradise Crusty-val. High groundon. Ezeket sem láttam még eddig. 131 pontok van mondjuk. Az elég szép amúgy, az elég szép. Lejjebb kell menjenek, félnek, hogy kiszedik amúgy alóluk. Hopp. Igen, fuckja magyar. Ó, ne. Shield. Jó, nice, shield. Hellfire megy tovább. 15 HP, 222 ponttal, azt a 222 pont, 223 pont. Nagyon sok, nagyon sok. Lehet még kéne egy mini papi. Lehet még kéne egy mini, please minis. Malibuka. 256 pontjuk van, very nice. Oh! 259 GG, azt hiszem, vannak most az első helyen? 259 Janice-nek? Vagy Janinak? Attól függ amúgy, hogy végződik az egész game. 260 Janinak. Igen, felküljék meghaltak sajnos. Peko meg Krusty még mindig fent van amúgy. Paradise Crusty még mindig fent van a toppon. Mindig fent van a high groundon. Nagyon jó, kíváncsi vagyok, hogy amúgy, hogy mennyi nyersük van még. Kik a magyarok? Faki a magyar.
Jani, 260, 1 pont. Vagy ők lesznek az első helyen most, vagy attól függ, hogy teljesít... hogy teljesít a második helyen. Mindjárt ki fog derülni szerintem. Flames Pablo. Lenyomta flopit. Very nice. Nem, Faki nem él sajnos. Still together, and they've got a lot of builds as well. This is really setting up to be a top game for them. They just have to avoid this pressure, and so the armored wall will come through. Nice. Crafty and Paco, they're the ones up above. They are sitting comfortably with their armored walls, but meghalt. Most akartam mondani, hogy szerintem, hogy Janék fogják most elvenni az első helyet ez a game után, de nem hiszem, meglátjuk. Kíváncsi vagyok. Még mindig lehet, hogy ők veszik el az első helyet. Oké. 108 pont. Pakko még mindig ott van, Paradise Krusty-val, a High Groundon. Arra jön, Jani. Jani. 151 pont Citynek. 205 nyerse van és fából. Nem a legjobb. Hopp, oké. Nice. Oh, nice. Nagyon jól játszik az ember. 550 nyerse. Ennek van amit csomó nyerse. Lejött High Groundról? Hogy kerültek le High Groundról amúgy? Nem mutatták sajnos. Hogy kerültek le High Groundról, elvették most már Lootboy Grippiék meg Cheatin a High Groundot. Még kéne, azt akartam mondani, még kéne lejönnek amúgy. Egy picit csak, hogy építsenek még, de nagyon jó. Oké. 112 pont. Hogy ilyen game-et tolva Fakék és srácok és GG, comment, GG. Hát a game, ez már a harmadik game amúgy. GG. Igen, Fakék, ha benne vannak a top 45-be, akkor 1 milkát nyernek, úgy van. Cheatin. Nem akarja odaadni a High Groundot, és kiire megy. White. Megölte, GG. Ők fogják nyerni, mi? Duo vs duo. Ők fogják megnyerni. Nice. Aki volt a High Groundon, az nyerte. GG. Erről van szó, srácok. G Jonis. Jó, menjünk be a Gamesco-ba. Nézzük csak meg hamar, hogy kivette el az első helyet. Aztán megint elvették, védelik az első helyet. Session leaderboard. Cumulative. Bimbarabum. Ja, jól mondtam. Jani megvédel elvet az esélyet. Mert többet éltek, mint Malibukaék. Malibuka meghalt amúgy pont előtt, hogy jól tudom. És Zendi és Joe FN elvették újra a harmadik helyet amúgy. Nandi, köszönöm szépen a feliratkozást. Köszönöm szépen, hogy feliratkoztál, Nandi. Köszönöm szépen mindenkinek, aki feliratkozik és megcsapatja azt a like-bot. Még egyszer mondom, ha nem csapattátok, még szétcsapassátok szét. Nagyon észre köszönöm amúgy mindenkinek. Zendék visszakerültek amúgy. Visszakerültek a top 3-ra, nagyon jó. Quizék leestek a 4. helyre. És sajnos... Nem kell feladni, még mindig azt mondom, hogy nem kell feladni. Ha bekerülnek meg top 45-be, az már dupla annyi money. Gyere! Papi, gyertek, mert meg tudjátok csinálni, ember. Meg tudjátok csinálni, legalább top 45, legalább. Papi, gyere, legalább. Meg lehet csinálni szerintem, ember. Meg lehet csinálni. Oké, 262 pontjuk van amúgy védeléknek. Szerintem ők fogják megnyerni amúgy újra az FNCS-t. Malibuka, második hely. Zendi nem ért be még az FNCS-ig. Nem ért el az FNCS-ig ennyire messze amúgy. 226 ponttal, mondjuk ők is még visszaesnek simán. Egy top 10-hez. Szerintem top 10-ben benne lesznek 100%. Top 3 az mennyi? Top 3, papi. Top 3 az ennyi. Jesus fucking Christ, bro. Jesus! Bro! És top 10-ni. What? Rohadt sok. Rohadt sok. Nagyon sok.
Véri sok. Véri sok. Oké, és véri sok. De hajrá, megérdemlik. Én szerintem mindenki megérdemli, hogyha nyeri, hogy megnyeri, az azt jelenti, meg is érdemli. Ha ideig eljutott az FNC-es Grand Finals-be, megnyeri. Megnyeri. Zeddy vett egy szuperkart? Ja. Zeddy már gazdag? GG, tényleg. Úgyse mennyit nyer? $1500 per duó, szóval $750 per személy. Szóval minimum is már nyertek egy 300 000-est. 300 000 már ott lapul fakrak a zsebibe, szóval GG nekik is amúgy. GG nekik is amúgy. Nice, amúgy itt is látszik amúgy, hogy Zendi 2-vel léptek fel, szóval top 5-ről fellépett a top 3-ra. Zendi, GG. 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 De ezt a pénzt például megkapják, hogy ne kapnák meg? Hogy ne kapnák meg? Mikor a Fortnite srácok per nap csinál 700 000 meg 1 milliót bevételt per napról beszélünk, akkor miről beszélünk? Persze, hogy megkapják. Like, come on, guys, let's get some action. Like, 19 up. Yeah, I want to see someone fly. I'm just seeing some zeros, some ones. Like, come on. Well, the problem here for a lot of these other teams that are in the 11th and onward pages is that duos like Vico, Jackson, Tripper, and Thomas HD, they're dying to duos. Fakik 50-et most jelenleg. Lenni gamer. Most egyszer nézzünk, papi, nézzünk. Verseny. Here we go, second page though. Now we're seeing some better. Now we're seeing some switch ups, some changes. Krusty Paco, 10 placement points. They were on height like the entire game, which is huge. Usually down a little bit after doing well in the first couple games. Walks and Robab also moving up 9 places. That's massive for them. Hen and Savage now down 3, and Belusi Haijo down 8 from that. So they were down real early and lost out on a bunch of points. Remember, day number 1, they were like 6th, 7th fighting for, and they've dropped now down to 20th. 3 game van hátra, hogyha jól tudom. They're gonna have to try to catch up something big. 3 game. 3 lett játszva, és még van 3. Or there's just something happening for each of them. They have this mental block, is like, this is the best of the best, but why are they suffering with Storm Surge? Alright, we're gonna show them. Aki nem streamelt Twitch-en jelenleg. You go further. Well, the real reasoning, though, behind this whole Storm Surge instance, at least as far as Malibuka and Mustache are concerned, Reese, we touched on it a little bit earlier on at the top of the show, but these two have just made sure to reorganize their positioning so much so that they are just maintaining a nice little pressuring against that west side of the map, and so they're not necessarily having to worry as heavily because they're getting so many free tags. Yeah, exactly, and that's the position we talked about earlier before game number 1. They're the setup, and these are the zones, right? First zone, second zone. So what's going to happen here is basically all of these players around this side, like Rave Cave, yada yada, are all going to rotate through this water. Remember we talked about it. There's not a bus there. There's actually a toilet. It's just for future reference. So this is what Malibuka and Mustache Azt a rohadt. They now have visibility over that west side of the map. Azt a rohadt, mit építettek oda az emberek. Azért nem streamelni most senki, mert fókuszálnak amúgy a versenyre. Fakit, hogy feladták? Nem hiszem. Butaság lenne, ha feladnák, szóval nem hiszem, hogy feladtak. Nagy butaság lenne szerintem. Ever losing the capability to keep that because their Storm Surge management so far, they've been having 300 plus every single time. They are just able to take as long as they want before actually moving into the other zones. It's a stark contrast. It's interesting. Usually you have like a perfect end game, really good mid game. Miért adták fel? Hol írta fel, hogy feladták? Biztos nem adták fel. They're not getting those fights that they would normally do, and end games is getting a little dicey today. But hey, now we're in the second half. I know some of these duos will absolutely be coming alive here in the second half of the competition. This is it. We got 3 games left to go, and then we will know who the next FNCS champions are here in Europe. So buckle up. It's game 10. Game 10. Nem adták. Nem adták. Nagy hülyeség lenne, feladták ma, szóval. Nem hiszem, hogy feladták. Nem. The leaderboard, sorry, has been stabilized a bit more now. After 10 matches, you get a sense
of which duos are at the top, which ones have a long ways to go if they want to pick up that Negyedik game, ground. negyedik. Makes it that much more interesting. These top duos, some of them have these early game kind of risky situations. Let's see what happens. Let's get into the 10th match. I'm excited, Levin. I am super excited, and I know all the people watching Okay. are as well. But I'm even more Reality falra megy megint. 2 do. Azt szerintem ugyanúgy fakék. As always, who will it be victorious in these battles? We saw here at the Rave Cave earlier, Thomas and Trippin had their fair share of struggles. Will that happen again? Ott a Freemok már ott volt, mentek a Reality falra megint. Reality falra mentek megint fakiék. Nézzük bal oldalt fent. Please ne hajj meg, faki. Megint 50-50-ezek ezek? What? Oh, nem. Megint megölték Jasoneket. Megint megölték Jasoneket. Are we tied right now? From day one being 5-1 to now being 5-5. Oké. This is crazy. Fakiékat lássuk. Fakiékat lássuk, please. They've had some early Please ne halljatok meg. but the ones we've been seeing from Tayson, Chapix, X-Weez, Please. it's been crazy. I'm just Szia Pétike, köszi szépen visszatértél. Mizu Pétike, mizu. lost for words about what we are seeing here. Máshol kellett volna ugrani? Hát nem ugrottak máshol amúgy, oda ugrottak. The whole world watched and thought, wow, that's crazy. Like, that doesn't happen. And now today, we're seeing just the complete reverse happen. And so, based off of that, 50-ek fakiék. be expecting, you know, Tayson and Chapix to win the next game, and then Podestan and Squeeze to do it in game 6. I feel like that's clearly what's going to happen if we're basing it off of yesterday. But wow, this is an off-spawn battle of the ages. Look, I'm curious to what happened, right? From Tayson and Chapix being 5-1 to now Hát csapat van összesen 50. Did Podesai and X-Weez change Oh, something? Srácok, fakiék! Faki meghalt. Faki meghalt, de HyperX is meghalt. 1v1 Freemok Vortex ellen. 1v1 Freemok Vortex ellen. Bro, ne, fel fogja szedni. Oh. Oké. Gyere, papi. Oh. Jó, GG. GG. GG a chatre. GG a chatre. Itt van az egész triplé, srác a fakiéktól. Full box. Full box HyperX. Meg is ölte HyperX-et, Noki. Sajnos Vortex megölte szerintem Fakit, most már nem még mutatta azután. Végre, ember! Gyere, akarok látni egy endgame-et. Akarok látni egy endgame-et most már Fakiéknál, komolyan mondom. Végre, ember! Végre! Végre, negyedik game-ben már megölték őket. GG. Jó, most már remélem, hogy fel fogja szedni Fakit is amúgy, és hát nem hogy felfogja, hanem hát tudja felszedni, oké, és tudja felszedni, nagyon remélem. Nagyon remélem. Nagyon remélem. GG, ember. Srácok, ne, Fakiék megint bent vannak a fightba. Fakiék megint bent vannak a fightba, Faki nokkos, Freemok maradt egyedül, duo ellen, White HP, és Freemok meghalt. Did get the nice 1 versus 2. It wasn't enough to pick up his duo partner and continue pushing forwards. He has gone down. And looking back, another side of the map, Blotcha and Comeback. We haven't seen a lot of this duo. Yeah, but to be fair, they've not been too bad, I think, for a team of their standard, of their Hogy keveredtek ilyen hamar egy második fightba amúgy? What the fuck? Mennyi idő volt, hogy fel is szedje Fokit, és még bekeveredjenek még egy fightba? Oh my god, bro. Nem tudom, hogy léptek-e... Hát nem tudom, ha egy playset is léptek előre, már nagyon-nagyon jó. 2 killük volt, az 2 pont, 100%, szóval... Nem már, ember. 4 zárt meg fogják ölni. Az nem a Fakiék napja.
De szar helyzetben vannak, nem tudom. Elég unlucky helyzetek, nem tudom. Ez lett volna game, ja, szerintem is ember. Meg tudták ölni a duót is, minden. Kár, komolyan mondom. Kár. Kíváncsi vagyok, hogy legalább egyet léptek-e, vagy sem amúgy. 2-9 4 pont? Komolyan? Vártak még itten. Motyog a csávó. Még motyog a csávó, srácok. Session leaderboard. Cumulative. Ja, előrébb léptek egyet. Jó. Most már 2 nehéz lett volna, az 45 pont látom. Azt tudod, 45 pontnál vannak. Ezek, hogyha meghalnak most off-spawn, nem tudom, hogy most meghaltak-e vagy sem már, de ha meghalnak, az nagyon jó lenne, akkor tudjuk 100%, hogy fakék minimum a 49-et meg fogják csapni. Match history, ők még nem ír semmit róluk amúgy, szóval szerintem még élnek. De nem vagyok biztos benne, lehet csak nem ad infókat nekünk. Ha már részt vesznek a versenyen, akkor 1500 cash, yes sir! Az 750 dodó per személy. Azaz 300 000 forint. Nagyon jó szerintem, GG. Uha. Jani staggelik elég jól. Srácok, a like-ot megcsaphatjuk mi is? Megcsapjuk azt a 900 like-ot? Vagy még gondolkozunk neki? Mit szóltok? Megcsapjuk vagy nem? Azokat a 900 veder like-okat. Faki nem 8. helyen vannak? 49 papi, 49. Akkor Robi, most fakék kiestek, vagy még nyerhetnek? Pénzt nyernek így és úgy is. Még van még 2 game. Még van 2 game, ebben a 2 gameben attól függ, hogy fognak teljesíteni. Szóval. Illetve megcsapni az 1000 like-ot ezen a streamen, amúgy ezen a stream végén amúgy tényleg nagyon illene. De még van 2 game, hát ha ebben a 2 gameben megcsaphatja mindenki. Oké. Hát ebben a 2 gameben, ami még maradt, fokék is jobban fognak teljesíteni őszintén. Hát ebben a 2 gameben még maradt, fokék top 45-öt meg fogják csapni. Legalább dupla manit szerezzenek mi most. Legalább dupla manit. Legalább. Ez már rohadt jó lenne, komolyan. Szia, zombi. És nagy cucc, hogy kijutottak? Persze, hogy nagy cucc. Hogyan lenne nagy cucc? Hány 10 000, hány 100 000 ember szerintem nincs, de hány 10 000 embert ki kellett előzniük, hogy ideig bejussanak a top 50-be. Top 50 duóba. Igen, visszanéztő lesz a live. Ott is a 900 like, köszöntem nagyon szépen. Ó, van 910-en valamennyi. Köszöntem. Ha ebbe a 2 game endgame-be jutok, akkor meg lehet? Ha meg lehet csak place-ből szerintem. Úgyhogy egy endgame-et nyomnak. Placement. Egy top 5. És ha többiek rosszat teljesítenek, az már elég jó. Zendiek. Srácok, Zendi meg Joe. Stackelben vannak elég jól amúgy nyersivel. Sajnos látom zöld, sotiuk van zöld ájár. Nem tudom Zendinek, hogy milyen van. De elég jó helyen vannak amúgy. Hopp, itt van Zendi. Jó ájár, jó nyersi, azt a rohadt, GG. Ők jól állnak, ők nagyon jól állnak. Joe FN amúgy csak 50 sőde van, ahogy látom. Jól állnak, Zendiek megint jól állnak. Zendiek is nagyon-nagyon megérdemlik amúgy azt a top 5-öt legalább. Faki nem, Faki meghalt, sajnos. De legalább most már megölték a duót, aki ellen mindig fájtolnak, szóval csak más duó ölte meg őket, szóval ez van. Hanyadik Faki 49. jelenleg. So many practice games, so many tournaments. You start getting familiar with zones, right? You start recognizing zones that you've played before, and oftentimes you want to have plans for each one. It'll be interesting to see what Hendemis and Savage do, whether they have. Nagyon örülnék, hogyha visszatérne 2023 elején. Én nagyon örülnék, ha most térne vissza őszintén. Vagy minél hamarabb. Ha ezek után ugyanoda ugranak, az nem lesz több. Nem tudom, attól függ. Még 2 game ezen kívül ez a 4. game.
Looking to take some pop shots onto POTUS HyperX squeeze. Oh. With the shifty shaft duos. Finding those Oh. opportunities to take shots onto Hen. Hen, you gotta build a bit quicker there. He's been cracked down to 50, forced to pop a flopper. Now, gonna have to use those remaining shields he has, some minis, some splashes. Although I don't know if it'll be worth it to use splashes here. Hopefully you can... Krisztin már nem tér vissza, mert azt mondta már max jövőre. Komolyan. De miért? Mit csinál amúgy? Lehet tudni, mit csinál? Nem hiszem, hogy a dokumentárfilmet csinálja megint. Amúgy. Mert nem mondott semmit, őszintén. Ő nem mondott semmit, hogy mit fog csinálni, csak lelépett és ennyi. Alter 74, köszönöm, bejöttél. Persze, csak meglátjuk, nem tudom, most egyszer még nem gondolkoztam azon, hogy kéne valaki. Igen, Szabos Balta kapnak érte valamit a 49 HD-kért is. Mixon goes to this little area, you know, the North Loot Lake area, decides to box up, thinks, okay, this is great, but look at his loadout. This is what ultimately caused him to go down. There's a player that pushes him. Fejleszti magát, meg dolgozik egy videóján, aki kell utána back-kel. Komolyan? Igen, még mindig itt van a magyar, és itt is lesz majd a döntőbe. Family Cup-val mi történt? Nem tudom, mi történt Family Cup-val. Szeretem más balok, köszi per a feleckást. Instára kérte meg érve lenni. I see. Oké. Oké. A sajádik faki. 49. 49 az 50-ből. Jövőt a live? Nem tudom, hogy mi történt. Majd a következő game elején G2-zom, majd a következő... Nem tudom beszélni. Következő game elején. Következő game elején. Faki meg akarja próbálni tiltedet? Nem, Faki nem ér sajnos. Oké, Viviko 7-et az ott maradt, ott hagyták. Janis védelek az első helyen van. Nice. Drop, lejön drop. Le fogja sprayelni jobbról. Nem vette észre. Nem vette észre. Hopp, most, de, most meghalott azt hiszem, vagy? Ja. Oké. Eyedrop szában. Oh, shit boy. 49 az 50-ből, nem 100-ból. 49 az 50-ből. Szia Ucsi, a középen bejöttél. Szia Robert. Zone does pull further towards the northeast. Once again, triple pull north. Dangerous for the south teams. Szia Krisztián. Faki nem ér, Faki nem ér. Trippering. At the expense, of course, of eyedrop, but they don't care. They'll keep on moving. Thomas and Trippin, though, obviously, we know they're trying to mount a comeback, and last game was a bit of a setback. However, back in this one, there is still a chance for them. What do we have here, though? Ucsi, ha szerintem tudsz írni amúgy, hogyha bent vagy a csoportban, tudsz írni nekem. Surlipop, hello. Feladták? Nem. Nem hiszem, hogy feladták. Nem írtak ki semmit, nem hiszem, hogy feladták. Mely pontja van Fakinak? 24? 24, ja. Kíváncsi vagyok amúgy, hogy ki fogja megnyerni ezt a game-et amúgy, és... Nem tudja, Janis meg Védel még él? Nem láttam mostanságban, hogy ott voltak, jó tudom, de lesprayelt eyedrop, aztán visszabackelt eyedrop. Kéne még éljenek amúgy Védelék. Most arra vagyok kíváncsi, hogy... Molibuka vs. Védelék. Ők vannak az első, illetve a második helyen. Kíváncsi vagyok, hogy ki fogja elérni az első helyet ez a game után. Hát a Zendit még nem is láttam mostanság megint. Nézem jobbra-balra, nézek mindenkit, de Zendit sajnos nem látom amúgy jelenleg. Lehet, hogy meg is haltak, ki tudja. Ki magyar döntős Faki, szia Merse. Most jelenleg csedes a béke szigetel szedére TikTok? Sajnos amúgy.
plenty of opportunities around. It's just about picking the right one. Oh. Mustache is getting into boxes. Szia, Áron Kovács. Knock, knock. Who's there? It's Mustache. Wow. Nevs sent to sleep, waiting for the battle bus. De privátban tudsz én, úgyhogy hogy bent vagy a csoportban. Köszépen Szűtecs. Foki, hogy a 49. helyen, megvan halva amúgy jelenleg. Egy csomó damage-ük van amúgy ezeknek a srácoknak. Nagyon jó. Zendék meg élnek. Nem láttam Zendéket amúgy. Most. Remélem, hogy élnek még amúgy. Remélem, hogy élnek még. Mekkora lenne Zendék is. Mekkora lenne tényleg Zendék első hely. What the fuck, bro. Nem látom semmi Zendi nevet. Se Zendi, se Joe-t nem láttam. Se Zendi, se Joe-t nem látom amúgy. Márka meg a szak 2 év. Indítsam be a PS-emet, amit nem indítottam be már egy éve. Mondjad, Mark. Csinálja meg. Nope. Hopp. Ott volt, hogy esők amúgy egy killre. Sajnos nagyon-nagyon fókuszálják őket. Bekkeltek is egy kis nyersért, nagyon szép. Tavaly is Malibukék nyertek? Komolyan? Nem láttam, vagyis nem emlékszem amúgy a tavalyra. Hot Shark Splash, meg 6 mini. Wow. Wow. Stackkel vannak eléggé jól amúgy. Van mod csoport? Nincs. Mikor derül, hogy ki nyert? Még 2 game után. 2 game után. Arra vagyok kíváncsi, hogy Fakék hányadikak lesznek. És majd aztán persze, hogy ki is fog gyerni. És persze aztán, hogy Zendék hányadikak lettek. Zendékre is nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. Én amúgy rájuk is tippelek, hogy egy top 5-öt meg fogok csapatni, meg hát szurkolok. Hopp, itt van az Zendék. Oké, Zendék Joe FM. 231 ponttal amúgy. Védelnek meg Janinak 260 valamennyi van, vagy 270 körül. És plusz még él Malibukék is amúgy, akik előttük vannak amúgy, Zendiek elők. Ők vannak a 3. helyen jelenleg, ha jól tudom. Gaming Kristóf, köszönöm a felackást. Fakékre van esélyük? Hát egy top 45-re van esélyük szerintem még nekik is. Az top 45 az azt jelenti, hogy dupla annyi pénzt kaptak, mintha most Védelék meg Janiszék meg élnek, ott vannak fent sajnos. De City 165 pontja van amúgy, what? Akkor nincsenek a top 3-on most már jelenleg. Zendék ezek szerint. Nagyon visszamentek egy top 5-re szerintem kb. Oké, Védel meg Janis ott fent van, majdnem high groundon, de ők nem nagyon veszik el a high groundot, hogy látom, nem is nagyon akarják. Mr. Savage is még Zendék előtt van, ajaj. Jani, 267 pont. 267 pont. Rohadt sok nyersők van. Csak kellene még damage, most látom amúgy neki, kellene még damage, 75 damage-el kevesebb van még. És fogja damage-elni majd a kör. Nagyon kell szerezzenek damage-et, és nagyon hamar. Miért nyer a nyertes duó? Itt már mindenki nyer, amúgy több 50-ben mindenki nyer most. Aki itt játszik, mindenki nyer pénzt. Az első duó, a legelső duó, aki nyer, az 300 000 dollárt nyer. 300 000 dollárt. 150 damage-el kevesebb amúgy. 150 damage-el kevesebb, de láttam nem is akarnak damage-et okozni, hanem inkább felsídelük és healelik magukat amúgy. Úgy látom. Így akarják tovább élni. De szerintem kéne egy kis damage, kacok, kéne egy kis damage. 29, hogy a damage-et jobb oldalt. Damage trash oldon. Ezek például 265 damage-el többet. Több van, mint a többieknek, szóval ez nagyon jó. Ez már nagyon jó. Őket már nem fogják sebezni. Ha az egész, hogy mindenki fókuszál most mindenkire, hogy adjon damage-et. Meg is volt. No! 45 mennyit kap? 1500 dollár. 49, bocsánat, 1500 dollár.
Faki van a döntőben. Máté Szabi, Faki van a döntőben. Óha. Zendék ott vannak lent, látom. 240 ponttal. Very nice, very nice. Egy kill van Zendinek, Joel Felnek is egy. 2 összesen, az nagyon jó. Egy miniség, de van, az elég szar amúgy, elég gyötrelem. Elég kevés. Nem tudom Joel Felnek, hogy áll lootból. És hogy mennyi shield-e van. Fakék nem élnek jelenleg. Máté Szabó, köszönöm szépen a felutazást. Köszönöm nagyon szépen. Azt a rohadt, nézzétek meg, srácok, mi van itt. Nézzétek, mi van itt. Nézzétek, mi van itt. Köszönöm szépen, amúgy több 950 lájkottal, kérem csapatta szét ezt a lájkbot. És nem iratkozott még fel, az megteheti most. Megköszönöm nagyon szépen mindenkinek. Jó napot, Patrik Láncos, hello. Fokék, útcsok. Útcsok lettek mi? Mi? Komolyan? Mennyi 150 000 $ kb. Lejbe? Nem is. Rengeteg. Gergő. Hello, szép estét neked is. Oké, Malibukáik vannak a high groundon? Nem. Vagy fightanak a high groundé, de... Ó, ne. Ó, ne, Malibuka meg fog halni. Malibuka meg fog halni. Hopp. Oké, bejutottam hogy a körbe, csak kéne építeni kicsit, mert fogja kapni a fókuszt. Nagyon jó, nagyon jó. Nagyon szép. Azt hiszem ők vették el az első helyet most már. Jani meg Vader nem tudom, hogy mit fog csinálni. Ó, Zendre fog rámenni? Nem, jó, nice. Nice. Azt a rohadt mi van itt amúgy. Kami fent van a topon Szetisszel. Kami fent van a topon, srácok, high groundon. Oké. Janis meg Vader lent van még. Malibuka 267 ponttal. Lehetséges, hogy el fogják venni az első helyet. De attól függ. Nagyon sok minden függ Kamitól fent, hogy vannak a high groundon. Lehet, hogy bekaszálnak egy pár killt. Lehet, hogy meg is nyerik a game-et. Janék lent vannak 276 ponttal amúgy. De elég kevés damage-et okoztak ebbe a gamebe. Szóval 0-0 killük van. Meg fog halni a körte szerintem. És bejutott a körbe. GG. Kami még mindig a topon van, a duellval Szetisszel. GG. Zendi még csinált még egy killt. 247 pont Zendi. Belépett a körbe. Kéne kicsit heal-eljen. Lehet, hogy a medkitet már nem tudja betölni. Anaszék meghaltak. Jani lent van azt hiszem egyedül. They're looking strong, but they're getting cut off here in the storm. You have to hit your edits as now the grapple gloves come through. Seti and Kami. Kami 181 ponttal. Ők vannak az első helyen szerintem, most ha jól tudom, ők vannak az első helyen, nekik van a legtöbb pontjuk jelenleg. És még mindig adnak damage-et, még mindig csinálnak killt, és még mindig nyernek placementeket amúgy. Quizzy, aki megnyert a második game-et, itt van 249 ponttal, azt hiszem, hogy a harmadik vagy a negyedik helyen van jelenleg. Oké, nagyon kíváncsi vagyok amúgy Kamiékra. Kamiék most már nagyon-nagyon sokat fejlődtek. Nagyon sok pontot szereztek, látom. Nagyon sok pontot szereztek. White is nagyon sok Kaminak, ez van. Az csúnya volt, csúnya kill volt. Nagyon csúnya kill volt. Meg fog halni a körön kívül szerintem. Nem. Inkább marad és nyerik is időt. Nice. Nice, Kami. Megnyerték Kamiék. De nem lesznek az első, bocsánat, mert 196 pontjuk van amúgy. Azt hiszem, hogy 296, de nem. Jó. GG nekik. GG spam Kaminek. Megadulálnak persze. Ennyi. Hát most nincs bármi. GG. Jó. Negyedik game, srácok, lezajlott. Gyertek, lássuk.
Lássuk a leaderboardot, oké? És lássuk a leaderboardot. Szóval, első hely, Jani. Első hely Jani és Vader 279 ponttal, 2 ponttal több, még mindig, mint Malibukának. Oké? És 2 ponttal. Zendi sajnos visszaesett 4. helyre Joe FN-nel. 251 pont. Még ki tudják előzni Quizit, de sajnos szerintem Malibukát meg Janis most már nem fogják kielőzni Joe FN meg Zendi. Maxim top 3-ra fog feljutni most már Zendi. De azt sem látom reálisnak, hogy vissza fognak esni top 5-re, mert elég sok pont különbség van, majdnem 30 pont különbség, szóval nem hiszem, hogy most már top 5-re vissza fognak csúszni. Top 4-et szerintem meg fogják tartani Zendiék, és szerintem ez nem tudom, eléggé szoros ez a helyzet. Az első hely eléggé szoros, 2 pont, 2 pont. Jani, Vader és Malibuka. Lássuk srácok, fakiék srácok visszaestek 50. helyre. Az előző gameben jobban teljesített Dives 11 pontot, vagy 12 pontot szereztek. Egy ilyen game kéne fakéknak is amúgy. Egy ilyen game kéne fakéknak is. Legalább egy top 45-öt toljanak. Legalább egy top 45-öt, komolyan mondom. Go for top 45. Legalább. Legalább. Oké, kik vannak még itt? MAGYAR amúgy eléggé le van maradva sajnos. És nagyon-nagyon le van maradva a srácok, és én nem értem, hogy mi történt. Vagy nem veszik komolyan most már a játékot, vagy ők is már leftelték a Fortnite és csak most visszatértek. Ebbe segítsen a chat is. Mi történt Ryzennel és Noah Rayleighvel amúgy srácok? Hát ők rohadt jól játszottak amúgy. Dreamhacken, minden. Ők nagyon jól játszottak, és most még mi van a 36. helyen amúgy? Mi van a 36. helyen? Ez nem kósár. Streamel most Faki, nem streamel amúgy. Mr. Savage 21-e mondjuk. Neki azt hiszem nem Great Ham volt a duo, ha jól tudom. Szóval. Back a Paradise Krusty. Thomas HD. Kami 202 ponttal. Jó. Szerintem amúgy, hogyha jósolni szeretnék, akkor úgy látom én, hogy a top 5 az pont így lesz. Eskü. A top 5 az pont így lesz. Jani az első helyen, Malibuk a másodikon, Quisi harmadikon, Joe FN és Zendi a negyediken, és Güldarnas az 5-diken. Szerintem ez lesz a top. Őszintén mondom. Szerintem ez lesz a top 5, de majd meglátjuk még 2 game után. Oké, és még van 2 gaming amúgy, még van 2 gamejuk. Azokat is meg fogjuk nézni. Egyértelműen amúgy. Csapassátok szét azt a like-bot, iratkozzatok fel a csatornára, hogyha nem tettétek még meg. Megköszönöm nagyon szépen, haladjunk az 1000 like felé. Köszönöm nagyon szépen. 14, 28, 22. You know, that's how just little they've been fragging out. Fuck handig, utolsó, most jelenleg az 50. helyen van. I mean, we saw them actually duking out with the first and second place duos, but more importantly is the fact that Joe and Ziandi, the fact that they eliminated one of those top 2 duos. That's Vidil, yeah. I believe it was Vidil and Giannis. It got a little bit hectic there, but more importantly, that was actually a saving grace here for Queasy and Veno. That actually helped Queasy 2 game kb. Egy óra. Ja. overtake Joe and Ziandi, despite the fact that they were the ones Yes, sir. one of the top duos. I know, and what's really interesting, actually looking at Szeretek ki fog nyerni? Vader meg Jani. 100%. It's like if either Mustache Malibuka or Vidil Janis go down early in the next game, they've caught up. They're in that contention for first. So for Az egész, hogy Zendinek nagyon jó gaming volt a magyarik. Eddig nagyon jó gaming volt, az összes jó game volt, tényleg. Jó, itt tölte meg Zendi Vidalt. Ajajaj. Szia, Holpét, hello. Mindjárt, még a spamet még tartsuk meg bennünk srácok, és hamarosan mehet a spam is majd. Kezdődjön a game. Még 2 game. Még 2 game amúgy. Még 2 Gamesco. Nem egy, hanem 2 Gamesco. Még 2 Gamesco. Szia Richard, köszönöm szépen megjöttél. Fokéknak sikerült valami, nem? Sajnos Fokék nagyon állakiak jelenleg. Top 50-ben vannak, szóval 5. helyen.
Yeah, they absolutely could. And again, I want to see it. Thomas HD's had the most amount of top 5 finishes in FNCS finals. Igen, holnap délután lesz egy kis támogatás. 6 today. And right now he's looking to get Zendi nagyon megtolja, szóval nem csodálkozok, hogy megéri, vagy túléri végig. Ja, szerintem Zendi vissza fog állni a streamekre. Szerintem Zendi 100% vissza fog most fogni a streameknek, vagy nem tudom, attól függ, lehet, hogy nem, mert már elég pénzt nyert a versenyből. They needed that because right now every single point counts. They've broken the 200 threshold. That's the most important part because it's not impossible. If we're able to see Vidil, Giannis, Mustache, Malabuka. Replay még mindig nem működik. Te replay most jelenleg nem kellett nekünk, mert mindig spektétették ők fakékat, és tudtuk, hogy halnak meg fakék, mikor halnak meg, mikor csinálnak ki, szóval most nagyon nagy szerencsék volt nekünk is amúgy, hogy pont fakékat spektétettek, miközben fájtolt, tényleg nagyon nagy szerencsék volt. Nagyon jó. Fakéknak kéne inni kis pálinkát? Oh, okay. Wow. Okay, I think Malabuka Mustache could actually overtake Vidil and Genis to win. Okay, and I say that because I cast a curse them now, and my prediction wins. All right. Okay, so it's selfish pick from Zeke. I like it. But they're gonna tunnel too much on each other. I think at this point, Malabuka Mustache. Fakinak kéne aimbot? Na, van neki aimbotja amúgy, van neki, jó az aimja neki amúgy, nem aim kéne neki amúgy, hanem egy kis luck, őszintén. Mert nagyon unlucky gémeket toltak eddig, nagyon-nagyon unlucky gémeket. Szia, akkor meg hello mindenkinek. Malabuka Mustache win a game, but Vidil wins overall. Oh, okay. So we have kind of a little bit of everything. Got a bit of everything. A little bit of everything. Highs, lows. That's my guess. All right, I love to see it. This is it, the penultimate game, which means we have only 2 left. Hang on, man. The action's about to crank itself way up there. This is game 11 of the FNCS finals. Jó, lássuk, srácok. Oké. You said it yourself, Zeke. Just 2 games left. The leaderboard has been stabilized. 2 gameszkó, srácok. 2 gameszkó. The top teams, but the question is who's gonna be able to take it home? The battle bus is ready. The players are dropping in. The stage is set. And so much. Megint odalandó látom 2 csapat a reality falhoz. Szerintem a 100% fakiék és vortexék. 3 duója. Ott 3 duót láttam sajnos. Oké, nagyon-nagyon figyeljünk. Mehet a hashtag, hajrá faki, hajrá Magyarország a spamre. A chatre, bocsi, spam. Mehet, jó, mehet. Hatalmas, nagy spam. Hajrá faki, spam. Ó, megint 50-50-znek újra. Megint Taysonék meghalnak. Oh. Oké. Fakék megvannak még? Fakék még megvannak? GG. Most már ide amúgy Tysonnak is ideje volt megnyerjük. Ez nem emoji skin? Ez mi? Oké. Please Faki, ne hallj meg. Nézzük bal oldalt fent. Amúgy what? Jani meg Vader contestel ezt az egész helyet amúgy? Az egész... What the fuck, srácok? Vader meg Janinak az egész Gracie Grove az övék? Mi a szar? Senki nem contesteli őket, senki nem akar fightolni ellenük early-re. Mennyire szerencséjük van amúgy, most komolyan amúgy. De persze, hogy fellutolnak mindent is. Persze, hogy előnyben vannak. Oké, jelenleg még nem halt meg szerintem Faki, nem láttam bal oldalt, hogy meghalt volt. Remélem nem is fog meghalni. Nagyon-nagyon remélem. Faki, Freemok. Húzatok bele, papi. Húzatok bele. Ha nem earlybe haltok meg, szerintem nagy esélyetek van. Nagyon nagy esélyetek van. Oké. Viko, mi a szar keres itt eldő. Meghalt a csapattársa. Ajjajjaj. Ajjajjaj. Fakék elvennének a fát. Jó lenne. Jó lenne. Triple in Thomas HD. Gracie Grove-ba. Oké. Very nice. Spectated Fakit. Faki megölte HyperX-et, srácok, bal oldalt fent. Faki megölte HyperX-et, jó, nice. Most már ott van még Vortex. Vortex még a csapattársa. Vortex megölte Freemokot. Faki megölte Vortex-et.
Graham in the stars. Nyerték a duót, nyerték a duót, nyerték a duót. Nice, nice, nice. Na most kérlek, szedje fel Frimogot, és most ne jöjjön egy duó rájuk most jelenleg. Ne jöjjön most egy duó rájuk jelenleg. Ne jöjjön egy duó rájuk. Ne jöjjön egy duó rájuk. Ne jöjjön egy duó rájuk. Please, GG. GG. Hatalmas nagy GG spamet megint. Hatalmas nagy GG spamet megint oda a chatre, srácok, nekik. Megint elérték a duó ellen. Nagyon szép. Hopp, itt van, srácok. Hopp, az már White volt. Knock. Nagyon szép. GG. Frimokot sajnos letúrták SMG-vel. Lámet. GG. Közelében még láttam még egy szólót amúgy Fakinál, a fánál. Remélem, hogy nem fog rámenni. Nagyon remélem, hogy nem fog rámenni. GG. Azaz, végre. Végre megint egy jó kezdés. Remélem, hogy így is folytatják majd. Nagyon remélem. Nagyon remélem, ember. Bepróbálok menni a replaybe most. GG Onis, srácok, GG Onis, végre, srácok. Végre. Ha ezt nyerik, akkor fix top 40? Elég sok pontot kell szervezzenek amúgy, ahhoz, hogy top 40-be bekerüljenek, de már nagyon elég a top 45 is, mert az azt jelenti, hogy dupla annyi pénzt nyerek, mint most Nani helyzetben, szóval az is már nagyon nagy GG, szóval top 45, kell a top 45 is, és remélem, hogy meg lesz a top 45 amúgy. Nagyon remélem, hogy meg lesz a top 45. 28 pontjuk van? Nice. Kéne egy olyan 55 szerintem, hogy bekerüljek a top 45-be. 55 fog kelleni szerintem. Szóval bele kell húzzanak amúgy, Nagyon bele kell húzzanak. De szerintem meg lehet. Nekik meg lehet a top 45 simán szerintem. Simán. Nagyon szar helyen vannak. Oh shit, boy. Ez nem volt jó. What kikresselt a Fortim? Közben ez történik a háttérben, hogy kikressel a Forti. Pillanat. Jó. Oké. Ez az a game, srácok, amikor Fakit szerintem meg Freemogod NG-be fogjuk látni, tényleg nagyon remélem. Nagyon remélem, ember. Let's like, oh, köszönöm nagyon szépen, srácok. Köszi. Puszi nektek, köszönöm. Igen, kikreselt, hogyha bement a spectate-be, azt akartam nézni, hogy Fakik mit csinálnak, bement a spectate-be és kikreselt a Fortit-val. Hopp, Zandy meg Joe FN. Ó, hát ezek simán berotételnek ebben a körbe. Ne felejtsük el, srácok, hogy az utolsó előtti game Fakiék szerintem összesen még ebből a gameből, hogy összenek még 50 pontot, az már nagyon-nagyon jó lesz. Meglátjuk, hogy mit fognak összehozni. De 50 pontnál szerintem, hogyha már van 55 pontjuk, akkor már bekerülök a top 45-be, ami az már hatalmas nagy, tényleg. Csak ne halljanak meg, nagyon remélem, hogy nem fognak meghalni amúgy. Zekék fullosak, ja. Megint nagyon nagy szerencsék volt amúgy, hogy ez a srác, aki a Fortnite, a hivatalos Fortnite stream, lesztreamelte azt is, és leszpectatette azt is, hogy Faki megölte az egész duót. Nagyon szerencsék volt megint tavaly. Nagyon jó. Vico 7, most már bekerült is Gracie Group-ba, most már... rebootolni jött, okés. Szerintem Norbi kinyeri, Vader fogja megnyerni, szerintem Jan meg Jani. Jani meg Vader. Azért ők már rég tolják együtt. Termékeket is nyertek, szóval szerintem ők fogják megnyerni. Viszont nagyon nehéz jósolni az egészet, mert nagyon jó játékosok játszanak a gameben. Nagyon közel van hozzájuk második helyen Malibuka.
Ez fucking game. Nagyon remélem. Nagyon remélem, hogy fogunk látni most már valamit a magyaroktól is. Nagyon remélem. Szia Jágás, köszi, hogy bejöttél. Hajrá magyarok, hajrá faki, úgy van. Tényleg. És itt is volt még egy kis fight. Remélem nem fakiék, nem? Nem. Ezek bent voltak a top 40, top 47 olyasmi. Azokat kéne kielőzzék fakiék. Mr. Savage eléggé szarú teljes 150 ponttal. Nagyon szarú. Nagyon szarú. Szia Zalán. Sneaky big like. Nem fog onnan senki sörni szerintem. Még ilyen van, még egy ezen kívül. Még egy ezen kívül. Oké, most már ja. Most már szednek damage-et is. Az előző gameben az volt a baj, hogy nem szedtek damage-et, nem is volt semmi killük, és akkor a Storm pedig damage-elte őket sajnos endgame-be. Most már látom, csinálnak ők is damage-et. Adnak damage-et. Falcon csapik 145 pont. Hopp. These are former teammates going at each other right now, Tayson and Thomas. Who will be the ones to get the best of each other? This is literally some of the best Fortnite players ever battling it out right now. Nagyon meg akarják ölni Thomas-t. And Chapix are on the hunt for Thomas. Nagyon meg akarják ölni Thomas-t. And they're gonna keep on breaking through all these builds as they go about, but he will Bement a WC-be. Yep. the porta potty to get away, and they will chase. Interesting. Okay, so Hedik hely vannak. Fakiék 49 jelenleg szerintem. Meglátjuk majd mindjárt. Oh, full box. Oh. Bro, mekkora full box volt az. And a 180 from Chapix, perfectly lined up shot. Using those buses, as Reese would say, are the porta potties to make an escape happen. Bro. But the escape wasn't enough. As now Ziandi, this is where he got that little elimination from. But oh no, Jackson, your duo partner picked you up. Will you be able Olyanak fakiek, elég szarú amúgy őszintén. Elég szarú. Most jelenleg amúgy nem mutatták őket, de még élnek, hála az égnek, még élnek. Ez a game, hogyha bennek az endgame, hogyha csinálnak valamit most fakiék, Tuszli muszli lesz komolyan. Tuszli muszli. Oké, chips. Chips. Oh, for sure. But nothing ever comes easy if it's good, right? So they have to just get on with it. Down that below on Surge though is Annak a feketének milyen hangja van? more than a mountain to climb. We'll call it that. Aki most beszélsz, szerintem azt mondod amúgy, de milyen... Ilyen... I don't see a world where this is elég komoly. that possible of a fight to win. He might just have to try and escape. Igen, fakék még élnek, hogy jól láttuk. Yeah, he spotted him now, so at least they know his whereabouts. And he's not got much HP to work with, so you've got to think it's only a matter of time until he falls. He's making it very hard for him, I'm not gonna lie. I mean, Jackson's Gyere, doing papi. what he wants to right now, and it's make sure that T-Chips and Art Skill Oh! have a trouble time. Oh! GG's! GG's! Jó, hol van a fakék? Nem látjuk fakékat még jelenleg. Valaki törtött jobb oldalt. Oké, még mindig élnek, még mindig jól állunk. Kifaki teammate-je Freemog, egy ukrán. Nagyon remélem, hogy bemennek az endgame amúgy, nagyon remélem tényleg. Még 76-on élnek, az a baj. Placementet nem tudom, hogy kapnak-e vagy sem még jelenleg.
loading up what hasn't been looted yet. It's a shield keg, luckily enough, now 2 in the inventory as they continue to refarm the resources they're missing. Yeah, it's a big couple of games Oké. for these two. A real test Fuck of it, their még most se látjuk character sehol. and who they are. De még él! Can they handle this pressure? De még él! Come so close in the past, but never this close to that ultimate prize. Can they hold their nerve, keep their cool? Fuck, valami van. Fakék megnyerték az első duo fight-ot amúgy, early-ben. Na most itt vannak valamerre. And that is huge for this team. The two players who have won FNCSs this year in the lobby currently playing. Vidor meg Janis, kör. Szélén? What? What? Mit csinálnak itt? They've made it count when necessary. And that's why they sit so close What? behind. What? They're getting great zones too. 2 north pulls towards Queasy and Veno when their opponents tied up there. Well, not tied, but very close to first place on the edge. Having to rotate from Le fogja sprayelni, vagy? Nem? all the way up 2 zones in a row where Queasy and Veno get to play Nice. on the Shifty Shafts hill. Taking shots at the players rotating. They've been getting the good zones. But are they going to be able to Kevés HP van amúgy. more? Nincs semmi híle. Itt ez a duo az eléggé megvan. Átkozva szerintem. De elmentek azok is a körbe, szóval be tudnak kerülni ők is easybe. Ja. Mehetnek szerintem simán. Fakékat nem látom amúgy a térképen még jelenleg. Eskü nem látom sehol. Nem tudom, hogy hova tudtak volna tűnni. Hogy rotételnek? Rajti fától. Nagyon messze nem juthattak amúgy szerintem, mert a kör sincs olyan messze. Bal színén vannak? Aha, oké. Oké. He actually did go down. Kylie gets taken out by Andalex, so he wasn't able to survive. Még Zendékre is kíváncsi vagyok. Ó, ott van Frimok. Ott van Frimok. Fakit nem láttam amúgy. What? Frimok ott volt bal oldalt. Fakit nem láttam amúgy. És úgy láttam, hogy jól láttam, hogy 45. helyen vannak, amúgy most jelenleg, szóval... Ha minden igaz, akkor... Nagyon jó, ott van Frimok meg Faki mind a kettő, jó, ott vannak jobb oldalt lent, 45. helyen vannak ember, ez nagyon-nagyon jó ember. Ez nagyon-nagyon jó, a következő gémet is behúzzák még a 40-re. Az már nagyon-nagyon jó lenne. Én a 3 game után, nem is a 4 game után, amit toltak, és láttam, hogy 49., 50., 49., 50., már azt mondtam, hogy ha bekerülök a top 45-be, már nagyon-nagyon jó, de látom, bekerültek a top 45-be, és még nem hagyják magukat, mert mindig jó. Top 44. Már top 44. Nagyon-nagyon jó, nagyon ügyesek, nagyon jól tolják most. Lehetséges, hogy az ő game-ük lesz az egész. És nagyon-nagyon remélem, hogy az ő game-ük lesz. Lent van Faki. 43. helyre már bekerültek ember. 43. hely. Nagyon jó. Nagyon-nagyon jó. GG. Jó, erre srácok. Erre ki kell bontsak egy energiátart. Most így estére. I want this. Ott vannak clan srácok. Nice. Nagyon jó. Kíváncsi lennék még a lootjukra. Milyen lootjuk van meg minden. De srácok, én tényleg 4 game után, amióta az a 4 szerencsétlen gémet letolták, és tényleg majdnem semmit nem csináltak. Én azt hiszem, hogy már bekerülök a top 45-ben, már az is rohadt jó lesz, mert már az is dupla money. De ember! Meghaltak. Mindegy. Top 45-öt akartam látni tőlük. És top 41, azt hiszem. Most top 41, de mindjárt meglátjuk amúgy a gamebe. De azt hiszem top 41 már amúgy, szóval... Gyere, mi fightolnak itt ezek. Meg is nézem közben, jó? Csit. Nézzük meg hamar, top hány, compete. FNCS Finals. Session leaderboard. Cumulative.
Ó, még nem? Még nem refreshelték, srácok. What? De még élnek, srácok, akkor szerintem, vagy mi történt? Most élnek, vagy meghaltak, boys? Nem voltam figyelmes. Take a replay though. See what happened from Mr. Savage and Hen. They found a player in the bush. Ki mondta, hogy meghaltak? Ki mondta, hogy meghaltak amúgy? Jó, de... Kokihu G2-zon micsodával? Nem live nézik. Tudod? Nem live nézik. Nem live nézi. Van delay, 5-6 perces delay van ott. És az egész, hogyha itt ezen a chaten néztek bal oldalt fent és írta, hogy valaki meghalt, akkor meghalt. Okés? Igen, Kokihu replayben nézés késik, azért mondom. Ja, meghaltak, fent bal oldalt írtam úgy fakit, hogy meghalt. Ja. Közben kinézem a... Kinyitom a fortit megint. De nem refreshelik még a pontjukat, nem tudom miért. De ha jól láttam amúgy, az top 41-et írt, szóval ha a következő gémet is megtalálják, akkor biztos meg fog lenni a top 40. És be is fogják fejezni top 40-nel, szóval nagyon jó. Nagyon jó. Szerintem GG azért van még game, persze, hogy van még game, és GG azért, mert belehúztak top 50-ről top 41-re lehúzni az egészet. Most persze lássuk, hogy a következő, és lássuk, hogy a csapatok, amik ott voltak még, hogy teljesítettek. De GG persze GG. És 290. Oha. Back in healen. But if he gets caught off guard, just a few shots onto him and he goes down just like Janice did on the feed. This just opens up that much more of an amúgy szerintem sokat javítok? Persze. Nagyon sokat. Hát kellett szereznek 25 pontot kb. 35 ember, szóval az nagyon jó, GG. Tényleg. Oké, Vidal 293 ponttal. Itt megint az első helyre küzdenek amúgy. Vagy küzd most már, mert Vidal már csak szólóba tolja. Janis meghalt sajnos, de ő meg Malibuka. Lent Zendék is még élnek, látom. Zendi meg Joe FN is él. Nagyon jó. Malibuka meg Vidal. 292 pont Malibukára, 294 pont Vidalnek. 2 pont különbséggel. Lássuk, srácok, ki fog elvenni az első helyet amúgy ez a game után. És még lesz majd egy utolsó game, ami tényleg el fog dönteni mindent. Martin Hund, köszönöm szépen a feliratkozást. Papti, nagyon észre köszönöm a feliratkozást neked is. Köszönöm szépen mindenkinek. Oké. Nyersi, nice. Vidal 295 pont. Malibukának nem láttam, srácok, kérlek segítsetek ki majd a chatten. Malibukának volt még duója, vagy nem? Kapott egy killt Vader, nice. 297 pont Vidalnek. Nem láttam, hogy Malibukának lett volna egy duója, vagy sem, vagy meghalt, vagy nem. Fakék nem élnek. Meghalt Malibuka duója? Oké. Szóval solo Malibuka, solo Vidal. Vagy Vader. Zend is látom szólót már egyedül. Meg fog halni a körön kívül, hogyha nincs váltja. Ja, meg is halt Zendi, körön kívül. Oké, és Vidal itt van 304 ponttal, srácok. 304 ponttal, srácok. Joe FN Zeninek a csapattársa még él, hála az ének 272 ponttal. A harmadik helyre fel tudja toppolni magát, azt hiszem most már a harmadik hely. Oké. Ja, a harmadik hely Zeninek Joe FN, very nice, GG. A negyedik helyen voltak, most már pusoltak a harmadikra.
High groundon látom, eye drop volt. Quizék meg hátra dropoltak egy helyet, szóval negyedik helyen vannak most. Vidal pushol ember, Vidal az annyira pushol, annyira agresszíven játszik ő is, és Solo pedig ember, Solo és jól játszik, nagyon jól játszik az egész, hogy nagyon jól játszik. 307 pont. Eye drop. Meg a duója. Toppon. Vidal, please. Vidal. Te kell megnyerd az egész FNCS-t. Oh! Ne! GG. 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 Mindegy, 307 ponttal végzett. Nem hiszem, hogy Malibuka még él, szóval ő nem fog elvenni az első helyet. Nem hiszem, nem tudom, hogy még él Malibuka, de szerintem meghalt Malibuka. Ahogy látom. Nem mutatják sehol, szóval. Oh, nice. Nice. Hopp. Oh, nagyon szép az is, meghalt. Oké. Top 5 srácok. És nem top 3, bocsánat, top 3. Top 2. Top 2. Duo vs Duo. 2 vs 2. Eye drop a high groundon. Új, lássuk. Oké, eléggé fel vannak pakolva mind a két duo. Eléggé full HP-sok mind a ketten. Szerintem iDrop meg is fogja nyerni. iDrop meg persze a csapattársa is. Oh. Ne. GG. GG iDropnak, GG iDropnak. iDrop is eléggé jól játszik amúgy. Dreamhackeket tolta, mint az állat. Oké, és Dreamhackeket tolta, mint az állat. Nézzük srácok akkor, hogy Fakék 4. helyre pusoltak fel amúgy, ez a 4. game után, az utolsó előtti game után. Session leaderboard. DÖNTtomBE, köszönöm szépen a feliratkozást. Köszönöm nagyon szépen. Szóval védelék srácok maradtak az első helyen. Jól mondtam én, hoppá. Jól mondtam én, hogy Malibuka meghalt. Oké, és maradtak 292 ponttal. Chrissy 3. helyen 274 ponttal és Zendi 272-vel. Zendi 100% most már nem még fog visszaesni a top 5-re, de még van esélyük pusolni a 3. helyért, és Quizzy-vel és a duójával persze fightolni a 3. helyért. Malibuka pedig meg Janis az első helyért fognak fightolni, ez 100%, de szerintem így fog maradni ez a top 5, ahogy mondtam, ezelőtti game után is. Fakék srácok pedig nem refreshelte, vagy refreshelte a pontokat. Top 50 csak. Top 50 srácok. De mi a game-ben azt hiszem, hogy top 41 vagy top 45-öt írt, vagy what? Az egész, hogy pusoltak ezek is amúgy, mert ezek is ott voltak az endgame-be. Ajjajjaj. Még mindig utolsó helyen srácok, Fakék, még mindig utolsó helyen. Top 45-höz. Kéne csinálni, hogy 50 pontot egy game alatt. 50 pontot egy game alatt, hogy bekerülök a top 45-be, hogy dupla annyi pénzt keressenek, mint most. Nem tudom, mit mondjak. Nem tudom. De, srácok, gyertek egy hatalmas nagy GG spamet. Fakért. Oké? Issue is itt vannak. Oké? És Issue is itt vannak, bent vannak top 50-be. Bekerült legalább egy magyar a Grand Finals-be, az FNCS Grand Finals-be a legnagyobb versenyből, szóval GG. GG, tényleg. GG. Oké? És legnagyobb versenybe bekerülsz a Finals-be, a döntőbe. Azért már kell egy valaki. Hogy oda bekerül. Ez az igazság. Ez az igazság, srácok. Oké, és next game 5 perc múlva kezdődik, srácok, a következő game. És az utolsó game, srácok. Az utolsó game után meg fogjuk tudni, ki fog megnyerni az FNCS-t. We are getting excited here as we prepare for the final game. But it's that time. Let's take a look together. So we're gonna spend quite a bit of time here. As much time as we can to kind of break this all down for you. Remember, one game left. Arra. What? What? The scene of that. Let's do it. If you think about Queasy
and Vino, and then Joe and Ziandi in third and fourth, right? A victory royale is 32 points. Yes. So just with the victory royale, with those two alone, that's still not enough to overtake Vidil and Janice. So essentially, if Vidil and Janice go down early in game number, well, I was gonna say 12, the last game, and get 0 points, which is extremely unlikely, you never know, then we may see a win from Queasy, Vino, Joe and Ziandi be able to overtake them on the leaderboards. Ja. See, you say it's unlikely, but have to Jó keep in éjszakát, mind, jó éjszakát. it's starting to come back to haunt them now. Vidil and Giannis from an earlier round. Nagyon kíváncsi vagyok amúgy, hogy ki fogja megnyerni, de szerintem ez lesz a top 5. Őszintén ez lesz a top 5 szerintem. Nem fog változni egy cseppet se. Komolyan mondom. Köszönöm, hogy több mint 1065 lájkot. Aki nem csak még szét a szágot, meg nem iratkozott fel a csatornára, az megteheti most a részben megköszönöm ingyenes, szóval. Kösz szépen. Kösz szépen. Női játékos van-e? A top 50-ben most jelenleg nincs egy női játékos sem, hogyha jól tudom. Actually managed to find a really high elim closer. Yeah, and you know, obviously we're looking at third and Pov, fourth. hozom popcorn? First place. What can they do? But let's be real. Pov, Let's look at figyelj, Mustache and Pov. Malibuca. They are currently 22-51 perc van, és kinyitotta egy fél liter monstert. Now, my prediction Pov. before this. Hadd lementek, köszönöm szépen a feliratkozást, köszönöm szépen. Na, most miért kezd laggolni amúgy ez is? Miért kezd laggolni ez is? What the fuck, bro? What the fuck, bro? Faképp megjelenik az utolsó gémet, az komoly lenne? Hát az... Az az. Mondtam a chipset, nice. We have seen them time and time again when they get into this stage of a competition. It's almost like it's their exact element that they want to be in the whole way through, and it's also impressive to think about the fact that they actually have top elims. Faképp hogy állnak? Utolsó hely, sajnos utolsó hely. They are still trailing by 15 points, so it kind of just showcases the fact that Vidil and Giannis, they have recognized, even if they're not necessarily overtaking Mustache and Malibuca and elims, they still have 38 to their name, and on top of that, they are just holding on every step of the way. They are being tactical when they find themselves in those solo situations, and Zendére is nagyon kíváncsi vagyok amúgy. Ők is be tudják húzni amúgy még a vint. Hogyha persze Giannis meghal. You're just thinking, right, what do we need to do? They probably need to secure something like 25 points to guarantee it. The Wave Boys, of course, have done so good. That last game from Vidil was absolutely phenomenal. Juszkod friss, tényleg nagyon szépen köszönöm azt is. Mindenki, aki azt a free supportok, rétekodossátok az iTunes-ba. Hatalmas nagy pacsi, hogyha szeretnétek engem támogatni továbbra is, meg segíteni. Free supportok, rétekodot írjátok be az iTunes-ba. Köszönöm szépen. Hú, milyen jó kill volt ez amúgy védeltő. Nice. The fourth game today we've seen in this zone, and the only game that was in their drop spot, Greasy Grove, was the game that they got snuck up on and didn't go down. They went down early. Exactly, and not only that, but I think that there is a certain level of paranoia that this duo is going to be operating with, given the fact that it was the 50th place duo that was the duo to actually eliminate early on. So it's just, you don't want to find yourself having to depend on Malibuca and Mustache making a mistake. Vidil and Giannis, they have showcased time and time again that all of those scrim bucks are certainly coming back to help them out. I think they are, and it's all honesty, I think it's Mustache and Malibuca who are preying on the Wave Boys to make a mistake. That's in all honesty what they have to do. I think if Vidil and Janice get to like a top 5 in an endgame, I mean, it's going to be really difficult for Mustache and Malibuca to overtake them unless they just go off. Can you use code friss tag emoji? Lesz. That's right. Most jó mondom even if we tényleg. just look past that top 5, right, for just a moment, someone like Seti and Cammy, right? Azért jól világítanak ott bent? That Persze would be amúgy. huge in a difference in prize money, right? So there's so much that we're going to be Még talking lesz meccs az about. elejétől. Make sure you all at Mi home, elejétől? Még lesz még egy game. watching every single interaction, 10 every time a másodperc. duo encounters another one, someone falls. That's going to be it. This is one last time here from the FNCS finals. I'm sweating bullets, Me too, man. And it's not just the temperature, it's the games. We have one more left. Every single time it comes down to game number 12 when there's $300,000 on the line for first place, every single elimination counts. It can be that difference of $100,000 between first and second. I'm just waiting to see which of these duos might be trying to play spoiler though to these. Ezek honnan tudják fel, srácok, hogy mikor kibeszél őszintén? Mind nézem és élvezem, hogy... Well, this is it. The last ride here in Europe from the Chapter 3 Season 3 FNCS Finals. We hope you're all ready for this. Buckle up! It's Game 12. Game 12. Jé, hogy megváltozott. Game number 12.
Oké, srácok, lássuk, Faki. Hajrá, Faki! Spam a chatre! Az utolsó game-be. Utolsó game. Ide megint landolnak? Megint 50-50-znek? Megint 50-50-znek, srácok! Megint 50-50-znek! Ó, Tésza meghal egy. Nem. Nem halt meg, nice, GG. Tészenék megnyerték ezt a fightot is, GG. GG. Jó. Fakék, please, ne halljatok meg. Razer már meghalt, what? Oké, nagyon figyeljünk bal oldalra fent. Fakira. Meg Frimokra. Meghaltak. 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 Have panned out for them. But will they, Levin? This last match still has to be played out. They are going. Meghaltak, Dorian, meghaltak, Fakék. Rekérdez nyerésárnak, meghaltak. Utolsó helyet kaptak. Utolsók az FNCS Grand Finals-be, de legalább bejutottak az FNCS Grand Finals-be. Legalább hazamennek egy kis pénzzel. GG. GG így is GG. Ez van. Ez van. Nagyon kíváncsi vagyok most már a top 5-re. Most nagyon kíváncsi vagyok a top 5-re. Riplelik. Back over towards the butter barn. We've not seen this fight since earlier today, but in the last game it will go in the favor of Flixie and Frey, and look how much it means to Flixie. I'm sure there was plenty of pain in his voice. They weren't expecting to be contested at butter barn, and mindegy, figyelj! Arra is nagy öröm, hogy legalább egy magyar bent volt a FNCS Grand Finals-ban, a legnagyobb versenyben Fortnite-ban szóval. Mr. Sink, köszönjük szépen a feliratkozást, kösz szépen. Nagyon rosszak Fakiek? Nem mondd azt, papi. Hogy legyenek nagyon rosszak, hogyha itt vannak a legnagyobb verseny döntőjébe. Hogy legyenek nagyon rosszak? Egyszerűen unluckyak voltak és ennyi az egész. Hol végeztek? Utolsó hely, top 50. Top 50. Mely majd az utolsó hely? 1500 dolci per duo. 1500 dodo. Per duo. There is no better time than now here in game 12, the last game, the biggest game of the season. In the most difficult lobby any of these players will play in all season long. Forintba 300 000 per személy. Szépen és köszönöm, bejöttem, meghaltak, utolsó helyet kapták. 300 000 forint per személy. Miért haltak meg? Unlucky. Nem 750 dolci, de 750 dolci, de az 300 000. KB. Forint. Legalább az is persze, hogyan lenne pénz? Hogyan lenne? Az első mennyit kap? 300 000 dollárt. Igen, jó hallottad, 300 000 dollárt. Annyival már lehet boldogulni, én őszintén azt mondom. Költe meg Fakiékat. Ebben a game-ben nem látom, hogy költe meg, de szerintem Vortex-ék költék meg ugyanúgy, meg HyperX. There's no higher version of pink and an Aston when they have those outfits on, so... Let's see if that's true, Levin. Let's see if they can make it happen. As Hen in the feed going down to Vico. Meglátjuk, Reton, meglátjuk. 300 000 forint mennyi dolci? De mennyi forint? 150 millió, ha jól tudom. 150 millió forint. Az első hely. Have been landing at tilted towers with each other and still running into each other, just not at tilted towers, so 115? Something's bounding these two duos together like a magnet. 301, 2, 3. 115 tényleg, bocsánat, 115 millió. Bocsi. 115 millió tényleg. 115 millió forint. Sheesh. Jesus fucking Christ.
and being even in the top 7, top 8, they're very close. This could be a big change. Lejbe, nagyon sok lejbe, nem tudom, nagyon sok lejbe. Lejbe, rengeteg, 300 000. Lejbe, 1,5 millió lej. Hogy ez sok, az hatalmas mennyiségű pénzben. Is this a fight that's worth it for Pink and Anas? With how high they are in the standings, is this worth? Defense-be hogy lehet menni? Be kell qualiz. In my humble opinion, I don't think so. Rohadt jól kell. And they don't think so either. Disengagement comes through. Fokék meghaltak, srácok, meghaltak. Seeing if they can get some free tags as Pink and Anas Sajnos meghódtak. continue their rotate through. Jó éjszakát, Levente Rakes, kösz szépen itt voltál. What do we have here? Oh, dear me. Guden, Vacant. Oh. Those are my boys from the semi-finals, but on this occasion, Hellfire and Flow is making. Zendék negyedikek voltak amúgy még. That's the end of this season for Vacant and Guden. Props to them though, a team that many wouldn't have even expected to be here in the FNCS final, making an appearance. And even if things haven't quite gone their way, plenty of learning opportunities, and I hope next time round we get to see them again. I mean, it's an accomplishment just to play in the Ucho game. finals. Someone on fire right now, Hellfire, after that elimination. Gonna see if he can continue that moving forwards. For Krusty and Paco, they're in the top 10. Big money on the line as they have their tower made in the Coney Crossroads. Their Storm Surge tower to find those tags on the players rotating around. And for Malibuka and Merstash, second place spot. Ki áll nyerésre? Videlék. Videl meg Jani. Videl meg Jani, de ugyanúgy Malibuka, és Malibuka a második helyen van. Szóval erre nagyon kíváncsi vagyok amúgy. Vagy mi, hogy lesz. I would not be surprised if they did come out this game and just got a victory royale with double-digit elims. That would be. Fokék 50-ekek. Fokék 50-ekek. I mean, reset it. I wouldn't be surprised. Igen, Foki meghalt. Vader meg Janis. Itt vannak srácok, ők az első helyen vannak. Along the edge of the zone. Szia Muskétás. Köszönöm szépen itt voltál. They're trying to finish strong. I'm sorry, but whoever's writing the script, you gotta make it a bit less obvious. 3 North zones in a row! 3 back to back to back. And again, I'm sure we'll see a double pull. So, to be fair, Janice and Vidil have loved these zones, and it's because they've done exactly this. They've moved into these senki nincs itt, ember. Senki nincs itt. Szöveg az egész kör. Zendék a 4. helyről. 272 ponttal. Ők is nagyon jól állnak most jelenleg. Látom, nagyon jó a lootjuk. Nagyon jó helyük van. Senkit nem zavarja, látom, senkit. Nem zárják ki Dorian, mert a stream, meg a replay, meg minden kb. Egy olyan 6-7 percet késik, szóval 6-7 perc az nagyon sok, tudod. Még azt hiszem 8 perc is, őszintén. Dorian 8 percet késik, szóval semmi értelmük nézni. Nem tudom Redhun, tényleg nem jut eszembe most. Ha lesz egy pörgetés a támogatásban, szerintem igen, holnap délután. The top of the leaderboard, the top of the map, the north zone. Quizziék a harmadik helyen vannak amúgy. Harmadik helyen vannak. 8 min? Na azt mondom, hogy azért rohadt nagy a késés. Még nem kaptak placementet amúgy, pontot, hogy látom. Még 86-on élnek, ember. Még 86-on élnek, srácok, még 86-on. Tubászik, nem tudom, hogy helyedik helyen vannak. Azért a kommentárolók is szép pénzt kaphatnak?
Nem tudom. Ahogy szerintem egy akármilyen munkahely, szerintem, mert nem ismert kommentátorok, szóval meg van fizetve is persze, mint bármi munkahely szerintem. Milyen régen van a verseny? Hát minden régen van amúgy, de jelenleg Európait nézzük. Mert minket az érdekel. Oh shit. I'd be looking to see if they're able to dominate a high ground in this last match and make something happen. De hogy nem mentek Norbi, nem még nagyon játszok Fortnite-ot, plusz hogy nem is kerültem volna ide be. Nagyon jó helyek vannak ők is amúgy. Oh shit, mi van itt? Eyedrop. Eyedropig nem kellene fightanak szerintem. Bifrost meg Eyedrop nem hiszem, hogy kellett volna fightanak itt amúgy őszintén, nagyon jól állnak ők, és az előző gémet ők nyerték, vagy az előzőt, nem tudom már pontosan. De nem hiszem, hogy kéne itt fightanak. Szerintem a Papitól még játszana, amely jutott volna. Ha Papitól játszott, hát nem tudom. Ő már régen van se játszott, amikor még streamelt se. Már elhagyta a Fortnite-ot. Papitól, szóval nem hiszem. Nem még játszott a Fortnite komolyan. Nem elég rég. It could permit them to have that opening, but for now, the expansion comes through from iDrop, and the aggression comes through from Nebs and Marine. A 44 tag from iDrop. Farcsangál, de nem fogok én elolni másperci, papi. Ha tag szeretnél lenni, megköszönöm szépen előre is. Ha nem, akkor nem. And Nebs and Marine, they're hungry being below 141. They need a big shot. A refresh would be even better as they're looking for that opening. Nebs and Marine. Oh, 14 HP. 14 HP. This could be everything right now. Can iDrop hit the key shot against Marine? It's certainly going to be a hard shot to hit. Ne. Continuously pressuring on that bot. Oh shit, elvett az. Oh. Történik verset. GG, iDrop maradt. GG. Oh my god. Hogy megmentették a segít iDropnak? Hogy megmentették a segít iDropnak? What the fuck, bro? Ha Norbi énekel minusz 1000 feliratkozó percenként? Kb. Hogy van Norbi, jobb köszönöm szépen. Norbi tagságot hogy lehet giftelni? Nem tudom, hogy és rámész oda a chatre, és ott van az a dollár szimbol, ott van az, hogy tagság, ajándékozás, vagy valami ilyesmi. De lehet amúgy, én azt is láttam, hogy azt hiszem csak tagok tudnak tagságot ajándékozni. Úgy láttam, nem tudom, nem vagyok biztos benne amúgy. Nem tudom, még jelenleg nem ajándékozott senki tagságot, amúgy a csatornán, szóval még nem tudom, hogy működik, őszintén. I don't know. Csak tagok tudnak azt, hogy farcsangádom, na tessék, az akkor. Jó. Jelenleg még senki nem csinált ilyet, szóval nem tudom, hogy működik. Oké. Jani, 311, Zendi, úgy hallom, hogy meg is halt. Zendék meghaltak sajnos. Janék még mindig fel vannak a toppon, védel le 1-5-311 pont. Nem tudom, hogy Malibuka még éle vagy sem, de szerintem 100%-ért még Malibuka is, aki második helyen lapul. Ott van Vidal, itt van Jani. Nice. But another big duo up top that's put themselves into an engagement against Cammy. Two of the top duos. Cammy has been taken out. Pinkin and Nos now with an extra elimination on the board. Seti alone to play it out. He's forced to make something happen. Ráfor a penny, mert tudják, hogy szóló sajnos. As many points as possible. Is he gonna try and disengage? He has 9 shots on the grapple glove, but as he drops down, he looks for more angles. The pressure it's on. This is so rough. Cammy and Seti. Nem hiszem, hogy van valaki olyasmi, Dorian. Ebben a versenyben nem hiszem, hogy elmegy valakinek az internetről őszintén. De.
Nem volt, hogy. Duo vs soloban nem nagyon volt, hogy. Először nézd fel, köszönöm Gézen Guz, mindenkinek nézd meg, köszönöm, aki megcsapja a tagságot. Malibuka itt vannak amúgy 297 ponttal, oké? Szóval ezek a második helyen, jön meg Védel az első helyen. Ez a két duo fight-tol az első helyért, a $300,000, oké? És $300,000. Kíváncsi vagyok amúgy, nagyon kíváncsi vagyok őszintén, hogy ki fogja megnyerni az első helyet a kettő duo közül. Fokék meghaltak. Oké, lássuk srácok. Közeledik az endgame. Húha. Második mennyit nyer a második? 200 000. Nem, 150 000, bocsi. Hallottam, 150 000 kap. Megnézem gyorsan. 200 000. 200. 200 k. Using that Nice. grapple glove to pick up a bit of resources. They are down to 50 builds. Nice. Could be more, especially seeing the long ways that they have to go. You can see their rotate at the bottom right. They have to go all the way to the zone. It's far. But for Queasy and Vino, they're in a great position here. Jó éjszakát látunk, köszönöm, itt voltál. That half in, half out zone. Shots from Vino. Vino day 2. Is it gonna be the day where you put that crown on your head as the momentum Lehetséges. to continue forwards? Hopp. A great position. Védelék. Shots, do some damage. And Vino's doing a great Nem job védelék of volt, doing csak amúgy. exactly that. You can see it's paid off. Igen, $300,000 az első hely. $300,000 az első hely, úgy van. Még fog tartani a livestream? Hát szerintem most még 15 percet kb. Max. Mert most már ki fog derülni, ki fogja megnyerni az első helyet. Videó. Szerintem ők lesznek azok, akik meg fogják nyerni. 314 pontjuk van jelenleg. És Malibuka ellen fightolnak, úgy van szóval Malibuka duója van a második helyen, szóval ők ketten fightolnak a főnyereménye, ők ketten fightolnak az első helyért, ők ketten fightolnak az FNCS pickaxe-ért. Az a két duó, oké, és az a két duó. Mustache, Malibuka, they might be starting to feel the pressure, but they can't allow themselves to. They still have such a big task on their hands. Not only do they have to come through and win the game outright, they realistically will have to get a bunch of eliminations along the way because Janice and Vidil are still alive and kicking in this one. Mészesek is elég sok pontjuk van amúgy. 299. Malibuka. 300 pont. Kb. 15 pontra vannak lemaradva védelék ellen. Szóval akarnak egy pár killt szerezni. Úgy látom. Ez nem volt jó, jó. Oké. Videl 316 pont, Mészes 301 pont. Tundra Venom D2 283, ők vannak a harmadik helyen. Ajjajjaj. Szerintem mondtam én, már ezelőtt 2 game mondtam. Az lesz a top 5, ami ezelőtt 2 game volt, és szerintem az is lesz. De meglátjuk amúgy, ez a game után. Most már olyan kevés maradt. Azt alatt mennyi maradt? Még 43 játékos amúgy, még 22 csapat. Jött a Surge. Hopp. Ott is kapott pár damage-et, nice. Jó ét, G-Benny közben is voltál, most már vajon megvan a nyertes? No case-sel? No case-sel még mindig nincs meg a nyertes szerintem, vagy? De lehet megvan a nyertes, de. No case-sel megvan. Holnap miről lesz videó? Holnap délután lesz TÁMOGATÁS live, reggel meg egy videó lesz. Nem mondom el a videót. Holnap reggeli videót nem mondom el, majd meglátjátok. And cause them to have to make a decision as Vidil and Janice
seem to see something in zone. They're looking for openings, looking for damage, but with this bird's eye view, you can see all the players boxed up, ready. The high ground team's hungry. Nem mondom el, Dorian. Pinken and Nos continue taking shots. Oké, srácok. Közeleg. Közeleg, srácok. Ez aztán legjobb. Köszönöm szépen mindenkinek, srácok. Még mindig azt tudom, aki nem csapatta szét azt a like-ot, meg a feliratkozás gombot, csapossa szét. Megköszönjük nagyon szépen tényleg. Ingyenes, srácok, szóval tolassátok. Fokék utolsók lettek, top 50. On a limbs, and so they will make their move. And with not many charges left in this grapple glove, they have to choose wisely. The shots come in. Janék látom ott vannak fent. Lucia, Nefrizzi, they did pull that zone. Jani meg Védel is, még mindig. Jó, meghalt. 5 HP. 5 HP. What? Meghalt. Ezzi. Quizzy. Ezek a harmadik helyen vannak amúgy. Harmadik helyen vannak, de szerintem a harmadik helyet fogják tartani 100%, mert Zendék is meghaltak, akik negyedik helyen voltak, szóval ők meg fogják tartani szerintem a harmadik helyet. Védel 321 pont. Attól függ, hogy Malibukáig hány pontjuk van. 306 pontjuk, hogyha jól láttam lent jobb oldalt. Videl még csinált még egy killt. Cheese! Védel 321 pont. Oh my god. Jó. Szerintem megvan, srácok, a nyertes. De még nem biztos, még nem biztos. Lássuk Malibukáik mit fognak csinálni még ez. Aztán Videl 322 pont most már. 323 pont. Malibukáik még csináltak egy killt, látom ott fent. 309 pontjuk van nekik is. És már szóló. Sajnos szóló. Csapattársa meghalt. 309 pontja van. Ó, nem, misszelte. Nem, és ki ment abból a... Ó, nice. Kiment abból a... Oh my god. Ki tudott menekülni, ember? Kilekre szeretne menni, mert rámegy az első helyre. Oké, és akkor minél több pontot szerezni. Nice. Meg is van egy, 310 pont. GG. Védelék, srácok, nagyon szar helyzetben vannak. Látom, Védel nagyon fut, nagyon lovas most jelenleg 326 ponttal, ugyanúgy. Hát jó, most már felhírelték. Jó. Jól állnak most már Védelek újra. 311 pont, második hely 311, első hely 327. Szerintem már megvan, srácok, az első, második, harmadik, negyedik és ötödik hely is amúgy. 100%. Ő szólóban már nem fog, nincs hogy utolérje Védeléket. Nincs hogy utolérje. Na, meg is halt, ennyi, kész, ennyi, meghalt. Ennyi. Második hely, Védelék meg az első hely. Ha most is meghalnak Védelék, még ha most is meghalnak Védelék, ennyi. Ugyanúgy első hely, ugyanúgy nyertek egy csomó pénzt, szóval ennyi. Nem is. Ennyi. Hiába is nézzük tovább amúgy, mert megvan a nyertes. Oké, és megvan a nyertes. GG, megvan a nyertes. Nincs ki kielőző őket, mert a top 5 már meghalt. Oké, és top 5 már meghalt. Valaki ma este meggazdagodott? Ja. Janis ráment, látjátok, ennyi. Most már ők se veszik már annyira komolyan, mert nincs ki kielőző őket. Nincs hogy kielőzni. Ha még meg is nyeri valaki a game, nincs hogy már kielőző őket pontilag. Ennyi. Egy HP, what? Még csinált még egy killt egy HP-val, srácok! Csinált még egy killt egy HP-val. Bro!
332 pont. GG. Jó, most ráment a duo, szóval. Jó. Thomas HD 235 ponttal. Ajajaj. Jó, Thomas HD nagyon kint van amúgy a körön kívül. Video ratio? Jajajajajajaj. Hallott a top fragger ember, vagy top fragger ember. Top. Duo, vs duo. That advantageous position, but they have to make something happen down below. Yusri and Kidduo are in the mud. They're getting Másik fogja megnyerni hogy ezt a gémet. De látjátok srácok már, az FNC-est tudjátok már ki nyerte meg. Védel meg Jani. Ó, egy vers egy. GG. GG. Mehették a 12. gémet. Srácok, lássuk a pontokat! Lássuk a pontokat! Lássuk a pontokat, srácok! Lássuk a pontokat! Szóval, FNC-es Finals. Session Leaderboard. GG! Jani, Vader 337 pont, Malibuka második hely, 318 pont, harmadik hely, Quizzy, negyedik hely, Joefan és Zend és Anas, Tundra Pink, ötödik hely. Mondtam, srácok, megjósoltam már ezelőtt 3 gameből. Ők lesznek, és ilyen formátumban lesz a top 5, oké? És tudtam már, őszintén mondom, tudtam már. Sajnos fakék, srácok, az utolsó helyet teljesítették 33 ponttal, semmi probléma, mondom újra, hatalmas a GG fakinak, hatalmas GG a magyarnak, hatalmas GG, tényleg legalább egyetlen egy magyar bejutott legalább a Grand Finals FNC-es legnagyobb Fortnite versenyébe, szóval hatalmas GG fakinak, srácok, a chatre, hatalmas GG a chatre. Jani meg Vader pedig hazament $300,000, oké? És $300,000 meggazdagodtak ma este. Tényleg, GG. Rohadt jól játszottak, és szerintem már tudódott már elég fogva, hogy azért. Jó gameik voltak, és úgy is folytatták egész végig, szóval GG. Srácok, Norbert voltam, kb. Ennyivel a livestreammel találkozunk, holnap reggel egy újabb videóval, illetve holnap délután Stumble Guys Live. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt, csodálatos szép estét kívánok mindenkinek, jó éjszakát, sziasztok srácok, minden jót!